open your eyes. Time to wake up now. És most, hölgyeim és uraim. Klassz FM hallgató. Magyarország első és egyetlen morning show-ja. A mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai. Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Ez itt a morning show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Itt a Klassz FM-en. 6 óra után vagyunk, 19 perccel. Jó reggelt kívánom mindenkinek. Hello, Feri, hello, Jani. Hello, drága hallgatók, itt vagyunk. Hétfő van, hát ez egy nyugos nap, de majd csak valahogy túl leszünk rajta. Hideg is van, hideg van. 0 fok. Hú, nagyon hideg van. Srácok, aztán holnap meg majd 4 fok lesz, aztán 6 fok lesz, pont mondtam az Annának, hogy melegedik? Hát az lesz, hogy várja, hogy 0 fok, utána 6 fok, utána 4 fok, utána 8 fok, ezt láttam fönt. Mindenesetre a hétvégére nem lehet panasz, az gyönyörű volt. Nem, az nagyon szép volt. Az csodaszép. Csodaszép hétvége volt. Pont gondoltam, én nem voltam kint, de a spármalatosokra gondoltam, hogy egy egész héten szerintem mindenki teljesen kész volt, hogy Jézusom, csak nehogy a hétvégén, csak azért hardcore futók voltak, hogy ez az, legyen még keményebb, fújjon a szél, esre az eső, minél durvább, annál jobb. De mindenki más szerintem iszonyatosan be lehetett csokizva, hogy milyen idő lesz a hétvégén, aztán úgy megnyerték a tökéletes futóidőt. Brutál jó idő volt egész hétvégén. Napsütés nem volt túl meleg, a legjobb. Volt is a városban gond belőle, láttam a kommenteket a Facebookon, még, ja, mindig, hát, nem mindig, még mindig nem tudjuk feldolgozni ezt a kétopot. Utálták őket rendesen? Persze, hát ilyenkor mindig ez történik, tudod. Minden évben ugyanakkor van, hónapokkal előtte jelzik, tehát hogy csak az nem foglal, vagy az nem hal ezekről a futóversenyekről, aki nem akar. Egyébként nagyon komoly volt, mindig mentünk délután, vagyis 11 óra körül vasárnap indultunk el, innen a fővárosból, keresztül a városon, és hát mindenütt, mindenki kocsival, mindenki, és akkor villamosra szállsz, egész jó működik. És áll a város, mi? Igen, és áll a város, amit viszont nem értettem, hogy este mentünk ki 7-kor még Velencére, oda-vissza az autópályán. Este 7-kor, de mennyire balatoni szezon még beindult. Hát, hát még szezon már nincs. Na, ugye? Na, mert csak így jönnek itt föl. Két lángost, legyen szíves. Igen. Zárva vagyunk szeptember óta. Hát csak kifestünk, nem baj, akkor is adjon valami. Egy hígás, hát a gyereknek. Kicsit a víz csípős, de igen, fürdésre már nem jó. De még lehet, igen. Hát igen, de Sirilla felkészül. És a többiek, nem senki nem megy, csak ő. Ez most az ő szezonja. Szerintem, hogy mindjárt bejelenti a dolgot. Úszni fog megint? Valahogy lesz, biztos lesz. Vannak dolgok, amik nem változnak, többek között sem. Viszont nagyon köszönjük mindenkinek, hogy belógattuk pénteken a kitelepülésen ezt a újabb kitelepülésünket. Gyakorlatilag a kolbász, a gyerekek, ezt nem hiszitek el. Pénteken 11 órától, tegnap estig, amíg ki nem kapcsoltam a telefont, gyakorlatilag az összes olyan ismerősöm, aki ezzel foglalatoskodik, hogy állatokat tölt különböző csomagolásokba, és ezeket elfogyasztják emberek, azóta kapom, tehát most ott tartunk, hogy 45 disznónk van szerintem. 45 csapattal együtt, hát a túlkevelyek már fölpakoltak, azt mondták, hogy már úton vannak. Már ők úton vannak. Egy kondát kapunk. Mondták, hogy ők úgy lesznek, akkor, hogy itt vannak végig, ha bármi van, akkor azonnal tudunk vágni disznót. Tehát nem tudunk belőle kihátrálni, mert egy ország van mellettünk, hogy megetessük utoljára a Morning Show népét, aki megnéz bennünket, szerintem valamikor ezt a vége felé kéne csinálni. Valami helyszínt kell. Ez valamikor november, persze. Helyszín, hát is van. Helyszín is van, én már beszéltem a szélszesekkel, tehát alakul a helyszín is. Rátekeredett erre mindenki, én is látom egyébként, mert a webmére is folyamatosan érkeznek a különböző égetett, meg nem égetett szeszek felajánlásképpen. Innen egy hordó sör, onnan egy pár üveg pálinka, mindenhonnan szeretném a következő kitelepülésétekre felajánlani, a következő házi jellegű. És aztán mindenki le van hűtve, tehát megvan, hogy oké, terv, nagyon szeretnénk, biztos, hogy meg lesz valamikor, de egy picit így oké, nyugalom, türelem, semmi gond nincsen, elfelelődik a polca, persze. Ja, hát ez hogy a főváros kellős közepén azért nem lehet csak tarkon verni, csak úgy egy disznót, tehát nyilván, hogy ennek azért vannak olyan dolgok. Hát, ha halva jön oda a malac, akkor azt meg lehet csinálni. Hát jó, azért ott nem tudom, a pörzsölés, tehát hogy hívják a bazilika előtti attól kuriózum. Az mondjuk az lenne. Ne. Majd megkérdezzük ott a püspök urat, vagy nem tudom ki van ott, de biztosan egy engedélyt arra, hogy disznóvágás legyen ott. De jó hangulatú kis rendezvényt lehet ebből. Meg lehet oldani. Utoljára csinálni, úgyhogy ezt megcsináljuk valamikor novemberben. Jó lesz ez. Jó, menő. Itt a Népligetben.
És ha még él a disznót, megmakkoltat. Ha addig makkoltatjuk, persze. És akkor a végén üldözzük. Figyeljetek, a pici fura tőlem, mint vegától, hogy itt mellett állok ennek a dolognak, de hát nyilván egyrészt én nem magatjálok senkit arra, hogy mondjuk olyan életmódot éljen, mint én, de hát azért a tradícióknak az építése, ápolása, meg hát ahogy bedobtuk ezt a dolgot, abban a pillanatban rácsattant az egész ország, a hallgatók is mondták, hogy imádnák. Tehát, hogyha ez a dolog megvalósulna, azért vagyunk őszintén, van egy feeling az ilyen ölésekkel. Evés, hívás. Eszünk kiszunk hínomára. Persze, jó lesz. Még egy utoljára. Jó. Úgyhogy meg vagyunk szerintem, tehát lehet készülni. Jó lesz, szerintem ez jó lesz. Azt szeretném, szeretni fogják. Egy jó kis Polgár Petivel. Peti fellép majd, éneklünk, pálinkát iszunk. Kasszati, neoton szettel. Tibit is hívjuk. Tibit is hívjuk. Szárba szökkentettük el, elmaradt tartozásunkat Tibivel, képzeljétek el tegnap. Na. Ugye volt egy fogadás, amit én elvesztettem, úgyhogy tegnap beültem. A taxit vagy a főzőt? A taxit megcsináltuk tegnap, úgyhogy gyönyörű idő volt. Autóztál vele? Autóztam vele, egyet Tibi megérkezett, én kettő körül, és akkor elmentünk. Elmentünk ott a környéken. Kabrióztunk egyet. Én azt hittem, hogy hidegebb van a kabrióval, de tényleg annyira jól megcsinál az üveg, hogy egyszerűen nem érzed, ha nem 130-al mész, akkor nem érzed a szelet, meg a levegőt. Hátsó légterelőt, ha fölrakják, vagy fölben nyilván neki modern autója van, már megnyomja a gombot, följön, akkor ugye nem jön vissza a menetszél, és amennyi kicsit fűtesz benne. Brutálisan jó. Nagyon jó. Úgyhogy napsütésbe kabrióztunk egyet, megfejtettük az életet. Jókat kérdezett, vagy nagyon jó volt? Jó volt. Felkészült volt, jó volt. Én szerintem van egyfajta mélysége is a beszélgetésnek, tehát nem csak a... Azt te hozod benne, nem csak a ripacskodás, meg a hűlés, meg a marháskodás, úgyhogy kifejezetten azt éreztem, hogy jó beszélgetés volt. Hát majd kíváncsiak, hogy mit vág belőle, de jó kis. Ja, ez nem élőben ment, ilyenkor előre fölvesz, és akkor egy vágott anyag? Nem, ez egy vágott anyag, ez nagyon profi kis cucca jött, kis kamerarendszerrel a kocsiba, meg minden, tehát egy űrhajó jön az autója egyébként, tehát nagyon durva. És akkor utána ott elmentünk beszélgetni, ezt már megcsinálja, átküldi, és szerintem napokon belül kim van, úgyhogy én letudtam a tartozásomat. Cserébe a főzés nem volt? Vagy hogy vagyunk? Hát most a kettő közül valamelyik volt, azt mondta, hogy majd még menjek el főzni, de mondtam, hogy most azért egy picit elég. Mind és akkor Tibi. De igazából ezt ígértem, tehát ez volt a fogadás fő tárgya, ezzel váltottam ki, úgyhogy tegnap leforgattuk, és ez kifejezetten jó hangulatú kis beszélgetés lett. Aha. Jó, remélem nem vittél magaddal izi szexlapokat, mert azt is elveszik, mint a csütörtök. Levették a videót, igen, levették a videót, aztán nagy melóval visszatettük, megint levettük, visszatettük. Lerentették, jelezték is többen, tehát nagyon jó fejek voltak, meg valaki felrakta már a YouTube-ra, és úgyhogy hát nem veszett el ez a kordokumentum. Visszatérve egy nagyon picit a Kasszati Misra, mert látom, hogy promotálja valami szemüveg szponzor van, mert hogy mind a kettőtökön ugyanolyan napszemüveg van. Nem, képzeld el, hogy én kértem, hogy hozzon nekem egy napszemüveget, ha kisüt a nap, mert a gyerek eltörte az összes napszemüvegemet, és mondtam, hogy a bármi csak hozzon egyet, mert én nem akarok hunyorogva ülni a kocsiba, tudod, miközben kifolyik a szemem. És akkor hozott nekem egyet. Hát, mint az el is kunyerált. Úgy néztek ki, fekete bőrcseki mind a kettőtökön. De nem is volt megbeszélve. Nem, összeöltöztetek. Menő csávók? Úgy néznek ki, mint a menő csávók? Igen. Igen. Én kértem tőle, hogy hozzon már egyet, mert ki fog folyni a szemem. De aztán nem kellett, mert beborult. Nem napszemekben nyomtuk. Mint két tojás, mint két iker. Csak az egyik éppen tömegnövelősen van, a másik meg szálkásításra. úgyhogy jó csak kis... Csak a kamera azért. jó kis beszélgetés volt. De jó sűrű hétvége volt egyébként. Nagyon. Színházban is voltam, majd mesélek. Ja, Istenem. Tudjátok, hogy a színház nagykövetével ültek itt együtt. Akkor Tália Percek Balázs. Átrium percek, mert az átriumban. Ja nem, úgy értve, hogy Tália, mint Tália papja. Ja, mint Tália felszentelt papjaként, így van. Elmesélem, hogy mi volt a színházban. Jó volt egyébként, megint egy jó darabot láttunk, de nagyon gyorsan kell elmondanom, mert szombaton aztán újra megyek színházba. Ja, hát... Na, majd reflektálnék a színházadra. Na! Mert ráültünk a vonatra, én hülye. Nem. Mondd, hogy mit láttál. Még az, hogy mit láttam. Az, hogy interneten veszel jegyet, a világon mindenütt olcsóbb, mintha odamész, mert nem kell a mamát kifizetni, meg a fűtést. 4500 egy színházjegy, interneten 5200.
mert 500 forint izé van kezelési költség, meg 200 valami. Itt húztam föl magam először. Na de akkor kulturálottál kicsit voltál? Mert hát mi sose járunk színházba, de most levettem a gumicsirmát, a gyerekekkel elmentünk az Ózdra. Ózd! Ha így mondta az egyik néző, hogy az Ózdot néző, azt fogjuk megnézni, kisfiam. Na mondd, hogy jó az. Arra nagyon jó megcsinálták. Nagyon-nagyon jó figyelj, a forgószínpad, a kiemelés, a nagy Ózd, minden. A repülőboszorkányok, ahogy a forog a színpad, igen. Mennek, szóval azért az elég jól meg van csinálva. Így valóban, valóban jó. Azt még mindig nem értem, hogy miért érne drágba színházba menni. Tudom, hogy én egy maradi vagyok, hogy még egy zakót, meg azért egy szép cipőt csak fölveszel. Volt egy csávó, akit már így az időjárása való tekintettel se értettem a térnadrágot. Hát egy bohém művész. Az kicsit erős is. Lehet. Úgyhogy gyerekek imádták? Nagyon, nagyon tetszett neki. Ebben így szájtátva nézte. Hihetetlen szép a technika. Nem tudom, én nem voltam ott kint, mert pisilni álltunk sorba Somával, illetve ő. És még egy dolog, TVC tiszta volt, hogy én... Csak a legfontosabb kérdéseket a darabban kapcsolatot feltenni. Ja, másról én nem akarok beszélni, hogy a nyugdíjas nénik foglalkoztatását is megértem. Ugye mi nem szoktunk is kifelé sietni, mert ez ugyanúgy olyan, mint a repülőn, hogy már mindenki áll sorba, de te nem leszel előrébb ki. Addig én mindig meg szoktam várni, itt is így volt a darab végén, és akkor megyek kifele, jön a néni mögöttünk, ugye előrengettem a családot, és mondtam, hogy tessék nyugodtan parancsoljon kimenni elém a kijáratnál, de ez még a színházteremből való kijáratnál, és akkor a néni azt mondta, hogy én megyek ki utoljára, jó? Hát akkor jó. És mondtam hát neki, hogy jó, ezt úgy is lehet mondani, hogy köszönöm a kedvességét, de nekem kell bezárni az ajtót. Mondtam, hogy ígérem, hogyha véletlenül még egyszer színházba jövök, akkor nem leszek kedves. Tehát nem leszek udvarias. Ilyen apróságok vannak, de a darab... De a darab jó. Az jó. Az big színházas darabról beszélünk. Víges. Víges darab, Víges. Az egy fantasztikusan jó megcsinálni. Jó, tényleg. Nagyon. Kicsit álmosak voltak a színészek, mert ilyen délután 3-3-as. Akkor az a második előadásuk volt. Napi 2-2. Nem úgy van, hogy 3-kor meg 7-kor. Ja, 3-kor az elsőt láttatok, az jó? Tarított László. Kicsit álmosok volt. Igen, Tarított Lászlóban nem éreztem a Jedit délután. Nem volt benne? Te honnan jöttél, kislány? Kansas Black. Az meg hú, van. Szilágyi Csenge játszik még benne, ő a Dorottyi. Mi parasztok vidéken. Tehetséges csajszik. De a darab, az, hogy a színházat ilyen módon megreformálják a nagyvetítő, ez tök jó. Tehát, hogy ezek tényleg nagyon jó dolgok. Mondom, ezek az apróságok. Már nem ott tart azért, ugye, hogy egy függöny mögül kicsúszok valaki, és akkor konfetit szórnak rá föntről. Tehát, hogy már nem ez a színház, nem? Ja, hogy már azért az. Tehát, hogy már nagyon nagy itt van. Pirotechnika, nagy díszletek vannak, tehát hogy tök jó. Brutál, az oldal tényleg brutál, jó. Brutál, igen. Na jó, van, gyorsan egy két SMS. Csak így megnézve, hogy koránk előhallgatóink mit csinálnak? Nyitnám a hetet, már most írja valaki. Csütörtök este óta a Kassa Tibi nem mer élőbe bejelentkezni. Gratulálok, srácok. Gyerekek, ezt a Tibivel is megbeszéltük, de ne bántsátok őt ezért. Tehát a Facebook népe egyrészt nagyon lojális, nagyon kedves, másrészt, hogy nagyon gonosz tud lenni. A Tibi elmondta, hogy milyen szemét kommenteket megkapott, hogy elmehetsz én, meg izé vagy, gyík vagy, meg na ennyit róla. Szóval, hogy nekünk ez most így sikerült, de ezért ne rajta verjétek el a port, mert ezt viszont ő nem érdemli meg. Szóval nagyon sokan írtak neki, nagyon durvát megmutogatta, amit én se értek, hogyha valaki nem kell bántani. Lájkolsz és szereted az oldalt, akkor utána miért küldöd el az anyjába, azért mert mondjuk 13 ezeret csinált élő bejelentkezésen. Mi mondjuk a beszélgetést így indítottuk, hogy nincs harag a 22 ezer. Persze, hát nincs. Hát tisztázzuk az elején a beszélgetést. De vett a lapot rögögött, tehát hogy ezzel nem volt baj. Meghalt a király, ilyenek a királyok. Hát most így van. Hát azért ezt ne felejtsétek el, hogy nálunk sok ilyen nincs, ugye? Tehát, hogy egyet csináltunk ilyen nagy estit, vagy csináltatok ti ketten. Nem lesz minden nap azért, igen. Meg nyomja folyamatosan, tehát azért persze, ott, persze. Amit ő megcsinált, meg like számba hozott, azért az nem rossz. Így van, de sőt. Hát ezek tények magas dolgok, hogy szoktam. Hát igen, de nem ér, nem ér ezért a Tibiben. Hány kommentet írtál a Tibinek, hogy na mi vagy csinál? Azt mondja, hogy... Azt írnák, írják még a hallgatók, igen, hogy disznóvágás november 1-e legyen, hát ezt kitaláljuk. Igazából az ráadásul az, igen, értem, hogy miért, de hogy az ott ünnep, tehát ott nem is nagyon leszünk szerintem. Október végén, november elején. Nem lesz az utolsó napok egy. Valahol ott majd, valahol ott szem az utolsó egy-két hétben, igen. Hegyeshalom, 10 perc várakozás, Pocok írta nekünk, mi van a ladával, ma szó lesz a ladáról, mert vannak fejlemények, kérdezi egy hallgatóval, beszélünk róla, és valaki elküldte egy jó reggelt, Morning Show Suzuki. Ja, drága szatyikám, köszönjük. Aha, így van, köszönjük. Ákos, visszatértél? Hello, srác. Hát nagyon vártunk. Hello. Mi volt a baj? Semmi nem volt a baj, csak nekem vannak ilyen rigójáim, hogy én szeretem a te vagy reggel. Nem, szóval, a te nevedet tudja egyedül, tehát hogy ez a... Jaj,
jó, az meg a másik. Az meg a másik, hogy a mosolygos angolány nevét nem is mindig tudtam. Pihentél vagy? Mi volt? Hát két beteg gyerekkel a Balatonon, igen. Most nyaraltam 10 fokban. Mi így szoktuk. De amikor mindenki elmegy valami nyaralóhelyről, akkor oda vonulunk. Nem késő ilyenkor a Balcsi, vagy nem volt hely augusztusban, vagy mi volt? Én nagyon-nagyon szeretem ilyenkor a Balaton. Minden nyitva van, nincs egy szál ember se rajtunk kívül. Nem kell sorbálni a strandon. Nem kell sorban állni, hát igen, ott meg végképp nem. Egyébként meg gyönyörű fények vannak, tök jó volt az idő, fel kell öltözni. Ennyi. Na meg beteg gyerekkel, tudod, ott azzal, hogy semmi strandra. Szívtuk az orrát, ezt kérdezik. Csomagtartod a porszívó? Hát nagyjából igen. De mondtad neki, hogy jöjjön ki a vízből, nem? Hamar, te már lila a szája, aztán lebetegedett. Igen. Bírja már győződés. Gyerek a vízből már lila a szája. Igen, gyerek a vízből miért be kell menni? Ja, október van. Fél hét múlt pontosan 4 perccel Ákos elmondja a legfrissebb híreket, aztán jövünk a játékkal a hírek után. FM-en. 7 perc, pontosan 7 óra. Hello mindenkinek, drága hallgatók, hétfő van, hűvös van. Hát túl leszünk majd ezen is. Azt hiszem, hogy jön a meleg még vissza egy kicsit, talán? Igen. A hétfőket az erősen csapadékos, de aztán hétvégére megint még egy picit melegebb időt mondanak. Rejszand is van a TV2-n? Igen. De jó, hogy szerettem. Nem is értettem, miért rúgták kezem egytől, úgy szerettem őt. De akkor most a TV2-t bejelentsenek. Hány dolog történik az országban? Az is igaz, igen, hát, hogy most hétvégén is volt történés bőven. Bizony. Igen. Na, azt mondja, hogy feltétlenül fontos két kerékpárosnak egymás mellett tekerjen monoron. Értem én, hogy meg kell beszélni a hétvégét, na de. Budakeszi Szélkálmántén irányában már most dugul és arra szól, aki tud, kerüljön. Úristen, 6 óra 54-kor már dugul a Budakeszi. Azt mondja, hogy Füreden a 71-esen a Flamingo előtt szedegetik ki a rendőrök az autósokat ellenőrizni. Kigyulladt egy autó a 8-as úton, Városlőd után Veszprém felé, és Disznóvágó helyszínek legjobb hely, Monori pincefelú kultpincészet, ne te megtaláljátok. Aha, persze. Nem megyünk ki helyekre, nem, vagy valami parkolóházba, vagy parkolóba. Az a lényeg vagy... az egésznek, igen, hogy persze. Egy olyan helyen legyünk, ahol egyébként nem szokott és mi előfordul, mivel nem kompatibilis a műfaj. Attól lesz meg kuriózom. Budapest. Meg Budapest, hogy ne kelljen azért nagyon messzire mennünk. Abszolút, persze. Hát ez... De aranyosok vagytok, nagyon szépen köszönjük az ötletet. Igen, ez ettől lesz jó, hogy valami olyan csináljuk, ahol egyébként nem szoktak. Tehát ez úgy lesz jó hangulatú. Igen, van. Nyilván a hely tulajától. Na, biztos, igen. Én hülye meg ráfutottam. Megnézzük, hogy ki a hét első játékosa. A verhetetlen rádiós trió felkészült a harcra. Egy műsorvezető, 4 tiltott szó. Fekete, fehér, igen, nem. Felkészültél? Jól gondold meg a választ. Halló, jó reggel! Ciao, sziasztok, Bence vagyok. Hello, Bence, honnan Hello. Hívtál minket, Bence? Győrből, győri vagyok. Győrből? Nem vagy nagyon feldobva, mi a baj? Hát, meg korán van. Korán a világet se akarunk felébreszteni, se feltartani. Ja, haragudj ezért, hogy hát most ne, tényleg rára úgy, hogy visszaívtunk. 10:30-kor rácsörgünk, jó? Ja, oké, addig bólintok egyet. Akkor addig pihenjél, és akkor játszunk. Kivel játszanál, Bence? Veled, Bali. Jó, kezdjük el akkor. Jó, Jani? 3, 2, 1, fire! Na, itt vagyok. Itt vagy, Bence? Halló. Itt vagyok. Mi újság? A kérdezek én előbb, mit szólsz? Jó. Aztán kérdezed te. Milyen volt a hétvégéd? Hát, egész jó volt. Mit csináltál? Pesten voltam. Pesten? Arénában egyet shoppingoltunk. Aha. Mit vettél? Ja. Hát, ilyen kabátot, pulcsit, ilyeneket, a dolgokat. Készültök a térre? Hát, ja, fogjuk rám. Ez inkább ilyen őszi tudtok, de amúgy. Aha. Kivel voltál? Barát? Barátnő? Barátnőm. Aha. Régóta vagytok együtt? Hát, másfél éve, úgyhogy. Szereted? Egész. Erre most hogy válaszoljak? Hát őszintén. Jó. Persze, mi a foglalkozásod? Mit csinálsz? Én cégépközlő vagyok. Győrbe. Már benn vagy? Már ilyenkor dolgozol? Aha, persze. 6-kor kezdődik a meló aztán. De hogy ilyenkorán? Hát így adták meg. És meddig vagy? 2-ig nyomom az ipart. 2-ig kell bent lenned?
Nekem ez nagyon bejött. Jó volt. Nekem ez nagyon. Imádom a fáradt profikat. És Bence az volt. Bence az volt, igen. Ügyesen. Van egy véleményes benne, én kikérem egyébként soroljon szemed, de Pesten voltam, ja igen. Ott. Hallottál egy ilyet? Igen. Benézted. Jó, azért csak nézzük meg. Tovább is tolja a fáradt profikat, de azt benézted. Ilyen micsoda egy ilyet, sosem mondom. Én nem hallottam benne semmit. Egymásra beszéltek az alatt, igen. Meghallgatjuk, addig jár a taps. De tiéd, addig tiéd, jó voltál, ezt megelőlegezett. Kétségtelen. Köszike. Egy gyors kérdés meg lehet. Köszike. Na. Hogy ez a fáradt nevetés, ezt meg hogy bírjátok ennyi év után a játék előtt? Mit? Fáradt? Az egy ilyen ismertető jegye ennek a játéknak tulajdonképpen. De már nem kell sokáig hallgatnod. Persze. Kár, annak nem zavar. Örülök. Annak viszont nem örülök. Na, igen. Mert csipam amúgy. Köszike. Köszi a játékot. Köszi. Ciao. Csá. Hello. Hello. Hallottál valamit? Én egy kikérném a challenge-et. Pesten voltam, ja, igen. Aha. Én ezt hallottam, de az igen, te már rábeszéltél, majd Anna megnézi. Meghallgatjuk. 2 perc, a pontosan 7 óra jönnek a legfrissebb hírek, aztán jövünk a hírek után. Open your eyes. Time to wake up now. És most, Klassz FM hallgató. Folytatódik Magyarország első és egyetlen morning show-ja. A mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai. Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Ez itt a Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Itt a Klassz FM-en. 7 óra után vagyunk, pontosan 12 perccel. Szép reggelt kívánunk mindenkinek, itt vagyunk. Hétfő van, már világosodik, süt a nap, és kezd egészen jó idő lenni. Jobb jösszé. Igen. Tudom, ebben nagyon rázák ebbe a klipbe, emlékszem, nagyon? Hogy ilyen magas sarkúban és ilyen fürdőruhában, vagy ilyen tornadressben vannak. Bejoncé nagyon szereti rázni. Bejoncé nagyon. Bejoncé. Nagy kentaurós kis fenekrázás. Hogy hívják ez a mi az az a twerk? Twerk. De ez nem az a típus. Itt nem csak balra-jobbra táncolnak meg rázzák. Csak bejön be balról, és már attól úgy rászkodik neki, hogy... Itt nagyon rászkodik. Kiküldöd az asszonyt a konyhába. Jó, ez a Tóth Vera írta valaki. Szentendéről kivezető úton baleset, nagy dugó van már most. Két kocsi került közelebbi kapcsolatba, várják a sorsukat. Anita írta ugyanezt, ugye az a 11-esen van Budapest felé, Budakalász előtt, úgyhogy hát gyerekek, készüljetek föl, hogy nem lesz egyszerű kijutni Szentendéről. Van, aki azt írja, hogy nem is 2-es dugó, hanem 3-as ütközés, horror dugó, emiatt Tintás elküldte nekünk, köszönjük szépen. A 47-es főúton Mezőberény belterületén mérik a Debrecen felé haladókat, Ádám, köszi, hogy elküldted, valamint... azt írják nekünk, hogy a Grupama Arena pont megfelelő lenne 45 disznónak meg a hallgatóknak. Végre egyszer tele lesz. Oda fűre nem lehet lépni a szent ügyet. 45 disznót nem akarunk levágni. Egyet akarunk levágni. Az M1-esen a 101-es kavicsán teherautó potkocsi az árokban. Miki, köszi, hogy elküldted, valamint botrány a körforgóban, mint mindig, 11-esen. Tényleg nem akarja senki megoldani? Naponta plusz 30 vagy lehet az is, hogy plusz-minusz 90 perc várakozás emiatt. Hát vannak helyek, amik szerencsétlen csillagzat alatt születtek. Ilyen Budakeszi, Szentendre, szóval... Magyarország, igen. Gyönyörű ez a valamit valamiért alapon elv működik, hogy hát ha ott laksz, akkor majd szép lesz ott neked, de a bejutás az, és a hazajutás az horror. Szóval. Mire haza, és annyira gyűlölöd az egész helyet, mert másfél órát ültél a kocsiban. Hát ez ilyen sajnos. Viszont egy pillanatra a malackodás, előre mondom, már mondtam pénteken is, de most is mondom, ahogy megvan az időpont, abban a pillanatban kezdjük el intézni ezeket a nébikes, nem tudom milyen ANTS-es dolgokat, mert hogy szeretnénk azért kaját osztogatni, tehát szeretnénk veletek együtt tenni, hát én nem, de a többiek igen, hagymásfért, meg ilyesmi. Gondolom, hogy ott azért kellenek a megfelelő engedélyek hozzá, hogy csak hogy valamit valakinek oda nyomjál egy tálcán a kezébe, hogy tessék fogyaszt. Tessék enni. Persze, vannak előírások, betartjuk őket, kedves nébik, rendesek leszünk. Ebből gond legyen. Rendesek leszünk, ápoltak, tiszták is, és mindenféle engedélyel eladhattak. Voltam olyan rendezvényen, ahol hát édesipari terméket lehetett ugye vásárolni, illetve azt csak csináltunk, nem. Illetve mutattunk be, hát ugye az ország cukormentes tortájáról van nyilván szó, és ott szóltak, hogy a színpadon nem lehet odaadni. Jó? Mert erre nincs engedélyük. A színpad előtt már oda lehetett? A színpad mellett oda lehet. Hallod? Tehát, hogy a színpadon nem adhattad, vagy a színpadról te nem nyújthattad le senkinek. Uh-huh. Nem adhatsz kaját a színpadról? Nem, de hogyha lementél a színpadról oldalt, akkor már igen, ahhoz már semmi közünk. Aha.
Mert akkor lehet, lesz itt is ilyen, hogy... Szóval, hogy nem lesz színpad. Nem lesz színpad. Nem lesz színpad, hogy lehet disztóvágni, de nem lehet enni. És akkor ott fog folyni a nyálunk, és nem eszünk semmit. Mert a haverodnak azt adsz, amit akarsz egyébként. Tehát tudnunk kell majd mindenkinek a keresztnevét. Ajos, megkóstolod a hagymásfélt? Persze, köszi szépen. Na, tök jó. Innentől kezdem, úgy, mindenki persze, Erzsi, meg nem. Lajos, kész. Erzsi és Lajos. Erzsikém? Hogy hívnak Erzsi? És ott? Erzsikém, te? Lajos? Lajos ott? Lali? Erzsi? Ja, már névvel adod, akkor már lehet. Akkor hát tudom, hogy a haverok vagyunk, érted? Azt az a haveromnak, amit akarok, nem? Tehát akkor az nem népetetés, hanem csak így egy baráti... Egy baráti, egy nagy vacsorát csinálunk, így igen. Nem, jó, összetesszük, meglátjuk, jó lesz. Jó lesz, ez várjuk az esetleges szponzorok jelentkezését természetesen. Jó mutatni. Egy-két atrap, meg molinó. Szegény malac. Milyen finom lesz. Ő még nem tudja. Ő még nem tudja, sorsa nem sokára megpecsételődik. Olvashatok ezt a Kern cikket, hogy egy olvasó. Művész úr sietett, de nem is ez a lényeg, hanem hogy a fenébe fotózza le egyből valaki. Egyébként ezen gondolkozott. Sineken száguldott Kern András, lekapcsolták a szabálytalankodó színészt. Ő arra paraszkodott, hogy fel van túrva egyébként a város, és nem lehet haladni, mert Sinek mindenhol... Sinek település? Igen, Sineken átszáguldott. Átszáguldott Sineken, és a sineki lakók nagyon feláborozták. Igen. De azonnal lefotózták egyébként, és látszik, ahogy egy rendőr igazoltatja, és utána már elmegy mellett egy másik autó, és átfotózzák az autóban. Ezek az olvasó riporterek ezeket, minden hogy miért nem ütni, hogy mindenhol ott vannak. Mindenhol ott vannak, nem? És 10.000 forintért egyébként lefotózták Kern Andrást. Látszik a rendőr, és látszik a Kern is. Hát most kérdezem én, hogy színházba megy, persze nyilván ez nem mentesíti. No, de ha minden fel van túlva és nem lehet haladni, hát most mi van, akkor egyszer elment a villamos sírena? Hát miért nem engedik hát rá az forgalom? Van, ahogy nem egyszer, hanem hosszan ment rá művész úr, akit nagyon szeretünk, tevékenysége alapján, de még neki se lehet. Ne, mert a szabály. Igen, be kell tartani. Igen, majd mondom, akkor így a szabály, csak hogyha neki lehet, akkor lehet neked is, a Zsülnek is lehet, a Janinak nem lehet egyedül, mert ő mindig a sínen van, ugye nem vezet. Hosszan. De akkor nekem is lehet, ha én is sietek, és át lehet menni. Én azt szoktam mondani, hogy időben el kell indulni. Tudom, hogy föl van túrva a város, akkor ez sajnálatos tény, de akkor egy órával előbb el kell indulni. Ennyi. Szerintem nem lehet, neki sem lehet. Kész, pont. Nem, az a baj, hogy túlságosan tudom, demagóg vagy. Hát. Igen, demagóg vagyok. Tehető arról, hogy fölment a síre, de nagyon hosszú ideig nem tudott lehajtani? Hát ja. Ő nem tudta ezt igazából, nem? Felment a síre, és aztán rájött, hogy úristen, hát csak egy sín van az utcában, és tényleg, már próbált letérni, de már nem tudott hova letérni. Igen, hogy azért 5 méterenként a Demszki csöcsöket ugye fel kéne szedni, mert akkor ki tudsz jönni, na, akkor legalább le tudsz menni a sínekről. Tényleg egy aljas állat az egész főváros, akik így építették meg, hogyha véletlenül egyszer rámész, akkor nem tudsz róla lejönni. Szerintem nem lehet. Tehát nem, kész. Hát. Nyilván nem, persze, ezt én is tudom, csak annyira rossz, hogy nem lehet haladni a városban, minden fel van túrva, és esztelenül minden úgy van szétszedve, hogy semmiféle koncepció nincs benne, és az emberek idegeit, az agyát, a türelmét veszi, úgy próbál a főváros, hogy itt soha nincs rend. És mindig van valami, amiért fel van túlva, és nem tudsz haladni. Ezt a fonódó villamosok egy Buda volt évekig romokban, hát ezt nem lehet csinálni emberekkel. Hogy éveken keresztül a napi 10 perces utat egy órán keresztül teszed meg, majd felhajtasz egy villamos sínre, akkor meg megbüntetnek. Hát ez ezért meg kell tartani. Igen, ez adom, szörnyű. Ezt adom, például ott van most ugye a Róbert Károly körút, ami megy a Árpád híd felé, ott előttünk a Lehel kereszteződése, hát gyakorlatilag közlekedhetetlen, de az egész környék közlekedhetetlen, mert hogy javítani kell, nyilván napi 8 órát dolgoznak, meg jön ugye a kérdés, hogy miért nem csinálják éjszaka is, erre az ott lakó, de hát erre az ott lakó meg azt mondja, jó, a Kikában nem lakik senki, értelek, de azért a környéken laknak, hogy ne dolgozzanak éjszaka, mert én meg pihenni akarok. Igen, nehéz az éjszakai meló, azt egyeztetik el, meg lakossággyűlés, fórumok, meg nem tudom. De most őszintén, srácok, emlékeztek rá, hogy ebben a városban volt-e olyan valamikor is, amikor lehetett közlekedni? Nem. Mindig ez volt. Valahol mindig feltúrtak valamit, felszettek valamit, építettek, újítottak, stb. Ez a város, ez erről szól. Ez az újjáépítések, felújítások, átépítések városa. De egyébként, ha te látnál valakit, hogy éppen megbüntetik, te átfotóznál egy másik autóba, és vennéd a fáradtságot, hogy elküld. Csak a Kossuth és Jászai Maridi. Akkor igen. Értem én, hogy ára 5000 vagy ára 10000, de hogy lelassítod, látod, anya, adj egy telefont! Adj egy gyorsan! Művész úr! Egy tízes ugrik a kasszába!
De hogy eszembe se jutna, hogy van egy bulvárlap, hova el lehet küldeni. Tehát, hogy így valahogy az embernek nem áll rá erre az agya. És egyből ott termett egy olvasó riporter, aki egyébként ezt sikeresen lefotózta és begyűjtötte ezért a 10.000 forintot. Amin csak mondom, bruttó 10. Tehát nettó 7-be áll meg az neked nagyjából. Mivel tudnám? Tehát, hogy ő sose szabálytalankodott, vagy ő soha nem követett el semmit, érted? Ez annyira kényes. Celebet, és ilyenkor sose jut eszébe, hogy ő ugyanúgy megcsinált már egy csomó dolgot, csak ő nem érdekes, érted, a fotós, az átlag fotós, a hallga, vagy a, mi az az olvasó. Itt van például most a hétvége pénteken, ugye Sarka Kata meg Hajdú Péter elmentek, mert a gyerekeknek kellett intézni a... Nem úgy mentek el, hanem közösen, hát ja. Tudjuk, hogy most külön költöztek, elmentek, mert a két gyereknek kellett a személy, az érdi okmányirodában. De durva sztori. Valaki... Azt a mindenségét, hogy mennyit járok én is. Hogy... Az érdi okmányirodában. Hát de hogy valaki ott ült. Hogy egyszer lehetettek volna ott hárman. Ahol ilyen volna? Ciklet volna. Összehoztak volna a Sarkával. Igen, a Bikit meg a Petivel. Érted, hogy erről is egy ilyen részletes beszámoló van, mert hogy ők összevesztek valamit. Uh-huh. Válófélben vannak, hát összevesznek, na bum, mindenki összeveszik szerintem, aki válófélben van egy kicsit. És fura volt, hogy a közalkalmazottnak a perspektívájából volt, és igen, volt egy üveg. A kormányablak mögül. De nem pont erre akarok kiukadni, hogy telefonáljon már be, vagy írjon már nekünk SMS-t, hogy valaki valaha módszerolt be valakit, tehát 10.000 forintért, vagy 5.000 forintért. Tényleg jelentkezzetek már, csak itt kíváncsi vagyok, hogy így, hogy akkor te már tudtad, hogy ezt majd elküldöd, vagy csak volt egy fotód, és valaki szólt, hogy figyelj, küld el a Bliknek, majd akkor kapsz érte 10 rugót. Vagy már azzal a szándékkal csináltatta meg a fotót, hogy anyjuk, megvan a hétvégi steak vacsora. A kedvenc éttermében lefotóztuk a kernművész urat, úgyhogy nem sokára utal a Blik. Egyébként, ahogy kapod meg, szóval utalnak, vagy be kell érte menned, és akkor megkapod a 7000 forintot kézbe. És utána? Hát, vagy ezt már nettóba kapod meg. Vagy hogy hívják be? Igen, egy éves Blik előfizetést kapsz helyette? Tehát, hogy árértékarányban egy ugyanolyan összegű szolgáltatást vagy juttatást kapsz? De igen, meg hogy milyen vénával vagy megállva. Tényleg nem fogjuk szétszedni, csak hadd beszéljünk egy ilyen olvasó riporterrel. Engem ez érdekel, hogy mi motivál, hogy mi motivál azért, hogy te valakinek, amikor tilosban parkol, vagy szerencsétlen véletlen, a sineken megy basszus, és persze fizessék ki a büntetést, meg ne mentsék föl, meg azért, mert színész, meg szeretjük. Na de azért a pofájában nyomsz egy telefont, és gyorsan lefotózott, hogy most akkor még fölnyomlak a Bliknél. Hát ez annyira ilyen ávós, nem? Szóval, hogy van egy generáció, akiben ez így él, nem? Hogy akkor nyomjuk föl, vigyük el, hallgassuk ki. Szóval szörnyű. Kennelás esetében egyébként nem gondolod, de biztos vagyok benne, komolyan 100%-ig biztos vagyok benne, hogy vannak olyan celebek, akikkel előre lebeszélik ezt az egész tört. De igen, azt mondja, igazoltatni fog majd egy rendőr Andris. Menj fel a sinekre, csinálunk ki rólad egy Blik interjút, erre gondolsz? Igen, de nem, mondjuk pont az esetében nem ezt gondolod, de azért van egy-két olyan celebritás, aki már régen volt valahol, valamilyen okból kifolyólag nem történik körülötte semmi, akkor az gyorsan csináltat magával egy ilyen kis ide. Hogy működik az olvasó riporter? Ja nem. Igen, most a Storról voltam, hogy kilépett hátul a művész bejáron, és megölelt valami csajt. És akkor ott áll a kis táskájával az olvasó riporter, a gennyedék, érted, a rohadék, a kis valószínűleg nagyon rossz minőségű, rossz, ilyen béna telefonjával rosszul öltözve, mert csak így tudom az ilyen típusú embert elképzelni, aki nagyon mószerül, és feljelenget, és fotózgat, és újságnak küldi. És akkor látja, hogy a Stoll megölel valami nőt, aki lehet, hogy a gyerekének a barátnője, vagy valamelyik színész, vagy nem tudom. Keresi a táskájába a kis telefont, most. És akkor gyorsan lefotozza, és akkor erre megy, hogy meglegyen havi, mit 20-30 ezer forint, hát vagy persze. Ebből él. Nem, hiszen ez szerintem a véletlen, tehát azért ez nem egy. De hogy tudatos. Vagy pont ott hátul a művészbejárónál, hát amikor pont megölel valaki? Rálsz a Víg Színház művészbejárójára? A művészbejáró, igen, lecucolsz a másik oldalon, veszel magadnak egy, hogy hívják, ott egy mit tudom én, egy kaffélattét, vagy egy ízét, igen, egy magdatas zsömlét, és akkor szépen oda leülsz, lecucolsz, és vársz, és bárki lép ki, azt lefotózod. De bármikor történik, aztán nap végén mazsolázol. Mert ő akart a Stollal puszilkodni, tudod? Csak aha. Ez a csaj, ez beugrott elé, és azért lefotózta és felnyomta. Szerintem nem a pénzért csinálja, ez neki a, de ez miért a csinálod? Mert ez a hírnév neki, esküszöm. Te tehát vagy ennek ez a flash-e, hogy ő bekerül az újságba, az ő fotója? Így van, te vagy az arca nem kerül bele. Meg a neve se. Te vagy a hír szállítója. Az nem érdekli, hogy a neve ott van, csak el tudja mondani, hogy na, tessék, én fotóztam, mutatom itt a telefonomon az eredeti, látod? Na? Én is voltam nagyon sokszor, feljelentő olvasó riporter által. Hát, az mondjuk nem olvasó. Nem, az nem olvasó riporter, akkor kijött egy fotós, nem, Törökországban voltunk egy szállodában, és odajöttek, és nagyon kedvesen beszélgettek, és egy hétig köszöntünk, és jókat dumáltunk, hogy ízlik a kaja, meg hova menjenek, meg melyik medence jó, meg miért jó a tenger.
úgy fölnyomott, mint a húzat. Akkor volt a Bennyvel mentem be a vízbe, érted, és beszélt, tudom, hogy melyik család volt, és mert nagyon kedvesek voltak, és aranyosak voltak, és beszélgettük, de az eladott 10.000 forintért a Bliknek, érted? Ha valami az hát, hogy miért nem szakad rázé. Két nap után már olyan unalmasak ezek a Balázsék, itt köszöngetnek. Annyi, add már el neki. Van, hogy jöjjön már vissza belőle. Csipasztott egy héten keresztül, egy tízes az csak leesik. Igen. Na, játszunk akkor mi is egy ilyen olvasó-riporteri játékot. Írjátok meg nekünk, a véletlen valahol valaminek a szemtanúja voltatok, és mi megmondjuk, hogy megérez 10.000 forintot, vagy nem. Tehát teljesen hétköznapi, egyszerű, banális eseteket is várunk, amikor ti láttatok valamit, lefüleltetek valamit, észrevettétek, de hogy valaki nem azon a napon viszi ki a szelektív kukát. Vagy a szomszédnéni a macskakakit beleöntötte az Erzsi néni, nem tudom, etetőtálkájába. Ahaj! Az ebédhordójába. Tehát nézzük meg, hogy megére az ebédhordójába, Erzsi néni ebédhordójába. Tehát nézzük meg, hogy nálunk ez megére 10.000 forintot, mert ilyenkor egyébként meg soha nem jelentkeznek, nézd meg. Lapulsz, mi? Lapulsz, most, hogy beszélhetnék. Minket mind lehet rajta kapni. Engem nagyon sok minden lehet rajta kapni. Tehát, hogy de egyszer olyan szívesen találkozzék egy ilyen szembejövő olvasóriporterrel. Aki nem titokban, nem aljasul csinálja a fotót, hanem belenyomja az arcán. Látom, Balázs, látom, hogy épp persze. Figyelj, hadd, kell a 10.000. Balikám, ne tedd el a brét. Megvagyunk, köszi. Van egy hallgatónk, aki kapott már pénzt. Valakit fölnyomott. Halló, jó reggel! Jó reggel, sziasztok! Hello. Hello. Te voltál olvasó riporter? Igen, így van. Többször is. Te vagy az, mi? De járod az utcát, és már figyeled, hogy mi történik, és ennek szellemében próbálsz élni? Gyakorlatilag igen. Hát ez már itt évekkel ezelőtt volt, még az utolsó is. Az egyik, hogy egy rendőr parkolt a Dohány utcában, egy rokkant helyen. Én is pont barkolót kerestem, hát nem találtam, megláttam, hát mondom, megvan a hétvégi. Beküldtem, lefotóztam, hogyha benne volt a plikben az SMS szám, meg e-mail cím, ahol be kellett küldeni. Beküldtük, visszahívtak, hogy volt a sztori, elmeséltem, és azt hiszem a másnap a plikben rögtön benne is volt a fotó, meg a történet, utána küldtek egy nyilatkozatot, hogy nyilatkoznom kellett, hogy dolgozom, meg ilyesmi az adó miatt, és utána utalták a pénzt. Aha. Na, és mennyi maradt a 10-ből? Tehát mennyit utalnak? Ja, valami nagyon érdekes volt, valami 9700, valami, nem tudom. Tehát nem hát tudom, az hogy egész jó. Hát hogy adóznak ott? Az 10.000-ből az egészen szép. Nem tudom, hogy számolták ezt ki, de ez jött. A sehol. És azóta nyitott szemmel mész mindenhol, hogy mit lehet lefotózni? Hát annyira már nem azért, de volt még egy olyan, hogy az Egér utca egy nagy esőzés után ott egy szokásos aluljáról, hogy ilyen gyakorlatilag ember magasságig szokott állni, a víz oda is behajtott, egy autó gondolta, hogy őt át tud menni, hát nem tudott, mert kilincsig süllyedt az autó, és ott lefulladt, ugye, ezt is lefotoztam, ez is benne volt. Hát ebben egész jól meg lehet élni, hát ha most csinálsz 5-6 fotót, ja, akkor ebből összeszed 50-60.000 forintot, hát ez tök jó pénz. Igen. És már nem csinálod? Hát most már nem látszik ilyen jó sztorikat, illetőleg most már mindenkinél van telefon. Ja, most már megelőznek, mi? Igen. Rosszul öltözött vagy te is? Mert én így jellemeztem az olvasó riportereket, igen, hát nyilván ez nem feltétlen van így. Na jó van, köszi, hogy elmondtad. Kérem. Köszi, ciao. Hello. Na nézzük már, hogy vannak élő olvasó riportereink, csak hogy ki mit látod. Diós Jenő lomtanítás volt, Osztár Sándor körözött a faluban, mint egy keselyű. Most szombaton. Egyszer csak megállt a szomszéd előtt, és a lomiból berakott a terepjárójába egy kidobott ablakkeretet. Én erre adom a 10.000 forintot. És egy Skoda favorita volt, ami mögé oda volt kötve egy utánfutó. Persze, és volt már egy gáztűzhely, meg egy hűtő. Igen. Nyilván. Jani a határúti aluljáróban a Fornettinél vásárolt ide a 10.000 forintot. Gyakran rajta lehet kapni. Hazafelé előfordul. Azt tudod, mi lenne jó fotó? Azzal tudnánk pénzt keresni. Jani, amikor jön be reggel, ha talál szemetet, tudod, fölszedi. És a palackot például, a műanyag palackot bedobja. Ha jól fotózod meg, az olyan, mintha kukázna. Tényleg. És itt tart. Mindjárt hogy vége kell? A olvasóriporterünk. Ha ledobnám. Vagy mintha tényleg, mintha ledobnád a szemetet. Sunyiba dobálta a szemetet Vadon Jani, aki önmagát mindig környezettudatos emberként állítja be a Klassz FM reggeli műsorában, a Morning Show-ba.
a kis iskor rögtön menni, a kis hajjadék. Nyilván vizet, egy kobort iszik a kis köcsön. Tegnap láttam, Marát épp egy hordó rozét rendelt a kocsmába. Jó, de hát ezt tudjuk. Jó, hát most értem. Igen. Én Kokót láttam az anyukájával. A tükrömön, de nem fotoztam meg. Nem találtam egy 500 eurós. Kokót láttam az anyukájával, de soha nem gondoltam, hogy ezt le kéne fotoznom, és el kéne adnom. Láttam nagyférót az Ázsia Centerben. Ez 200 forintot ér? Ezt kávéznom kéne. Gyere, főzök egy kávét neked. Ez egy 200 forintot erre adunk. Nagyféró ér az Ázsia Centerben, ez 200. Ez nálam 200-at megér. Na, egy csinos hölgye, például mi láttuk Egerben a Kokót. Igen. Hát nem voltunk elég szemfülesek. De hülyék vagyunk. Egy tízesre tudtuk volna írni a vacsorának az árába. De jó lett volna. Tényleg egy ilyen kis megbeszélésem volt. Képzeld el. Így is, hogy elmentem valamit. Hey, meg is vagy. Meg vagy. Megvagy, Kokó. Megvagy, köcsém. Megvagy. Budaörsi Orsamban Vuj Fütko próbált tipmixelni. 10 percig nézte a lapot, majd segítséget kért tőlem. Elmagyaráztam neki, hogy hogy kell. Nézte még 5 percig, majd feladta és elment. 15 ezer. Károly Molnár Péterrel és családjával az alsóösi strandon találkoztam, ott töltötték a forró nyári napot, baromi unalmas hírére a Gombi. Jó, de hát látod, hogy vannak azért itt olvasóriporterek, de vannak jó indulatú olvasóriporterek, akik nem fotózzák le az áldozatot, csak hát, hagyják ilyen. Károly Molnár Péterben nincs ennyi. Nem? Igen. Bocskor Matrészegen egyeken nagyon úr is volt, de nem fényképeztük le. Jó, hát ezt most akarom elhiszem. Azért ezt nehezen tudom a Gáborról, hogy az egyeki bornapokon ott négy kézláb mászik egy kürtös kaláccsal a fején. Hát biztos, hogy azért ezt így nem látom. Ez azért így nem látom magam előtt. Némi disznótorossal és egy kürtös kaláccsal dölöngél. Ja, bocsánat, mielőtt holnap lenne ebből majd egy cikk, nem mi állítjuk ezeket, hanem a hallgatók állítják, a hallgatók küldik nekünk, csak ne, hogy megint legyen egy ilyen, ezért és megsértődött, mert a Balázsék azt állították róla, hogy nem mi állítjuk. Ja, nem, igen, hallgatók ide. Dobokat csináltatta a Körmét a kozmetikában, majd a feleségem, mondja a feleségem, ő az, meglesem, és tényleg te zenét hallgatott. Ha lefotozom és főcím, a Kata nem beszél a pornépel, ér 10 000-et? Kérdez egy hallgató. Egyébként simán. Gangsta a szilveszteri buliban spiccesen a földön fekve újra meg újra visszatekert a gyalogkakuk egyik jelenetét, és minden alkalommal sírva röpülött saját magát. Nagyon jó. Figyeljetek, szintén megér ennyit. Csináljunk már holnapra mind a hármunkról egy kabu olvasóriporter, hogy hívják a fotót, jó? Tehát, hogy amit megcsinál valaki rólunk, egy olyan szituációban, ami számunkra egyébként kellemetlen lenne, vagy ellentmondásos mondjuk az életmódunkkal, meg a mi személyiségünkkel, mintha azt valaki készítette volna rólunk. És jelentsük fel saját magunkat, vagy adjuk el a Blinknek a fotókat? Mit tudom én? Rákóczi Ferenc Méta utcán alkudozik. A szemétégető mellett. Igen, a szemétégető mellett. Szemétégető mellett. Nem alkudozol. Mindig úr vagyok, kifizetem gálánsan. És de akkor küldjük is el. Tehát, hogy akkor jelentessük. Hát, ha nem kellett volna elmondani, akkor te szitokba kellett volna, hogy meg csinálj, magunkat fölnyomni valami. Gyerekekre rászaladtatok, ezt mi csináltuk sajátunkra. Igen, szerintem az a biznisz, ha lefotózod a celebet, és kérsz tőle 15 ezeret, hogy ne küldd el. Hát nagyon jó, az igazi üzleti érzék. Látod, megállsz a kert mellett, és azt mondod, hogy művész úr, 15 zsebbe, és a kép marad, sose derül ki. Igen. De szállalmas lehet, nyilván belement. Sas Józsefet láttam a Margit hídon autóban, irgalmatlanul fikázott. Nem mi állítjuk. Ez egy hallgató írta. De magamról is olvasok. Bali a Lele is strandon tolta a kannás rozét. Kannás kivitelben 5 forintért. De bányászos fotó is van róla állítólag. Láttam Nagy Ferót Londonban a Szóhóban. Lefotóztam és még beszélgettünk is, Attila küldte nekünk. Na, itt egy megbukott sztori rögtön. Peti írja, hogy Balázs láttam falablázni, ugyanott, ahol a Bocskor szokott kondizni. Na, az utolsó filmadata meg is bukott a dolog. Ő soha nem szokott kondizni. De Gábor állt a kedvenc. Igen. Egyszer láttam Janit homokzsákot pakolni, életre szóló élmény volt, le a kalap a Jani előtt. Volt ez igaz, a római pár évvel ezelőtt. Igen, köszi. Igen. Gajdos Tamást láttam egy szábrében. Így a Béci. De hát akkor ezt se kell fotót csinálni. Így van. Tehát Gajdos Tamás nálam megérne 10 000 forintot egy szábrében. Nem? A szerencsekerék nagymester. Az egyébként tényleg. Hát ő egyébként egy kiváló atléta, is amellett, hogy ő szerencsekerekes, meg ugye híradós, és vele azért össze lehet futni, itt tudom én, atlétikai centrumban, stb. Az öltözőbe, vagy zuhanyzás után. És kézzel megy, hogy igen. Szállsz Tamás! Szállsz Jani! Bocs, ezt ugye nem fotóztam. De hogy is! Ez is megvan egy 10-es passzom! És mekkora cerkája van!
Na, Ákos elmondja a híreket, aztán jövünk vissza, és kapcsoljuk Amerikát, gyerekek, mert hogy van egy hallgatónk, Jutka, aki írt nekünk, hogy ugye megy arra felé a hurrikán, az a bizonyos hurrikán, ami ugye hát komplett Közép-Amerikát letarolta, és szeretne nekünk kicsit arról beszámolni, hogy mi történik most éppen Floridában. Uh-huh. Nagyon helyes volt, mondta, hogy megvárná, amíg fölhívjuk, és addig nem fekszik le, mert ugye ott van egy kis időeltolódás, és én úgy hallottam, hogy azért mintha elkerülte volna, vagy enyhült volna az eleje, míg Floridába ért, De felhívjuk, arra gondoltunk, Jutkával beszélgetünk egy kicsit. Egyrészt mit csinálod, kettő, milyen egy hétvégét beteszkázott ablakok mögött tölteni, üldögélve, várva, hogy megérkezzen két a hurrikán. Két napi hideg élelemmel. Löncshússal. Ugye már az amerikai biztos, hogy esznek ilyet. Babkoncert. Gyíkhússasz megleves. Úgyhogy Jutkát hívjuk mindjárt Floridából. Ákos, híre jut el. Itt vagyunk, 3-4-80 pontosan. Szép reggelt kívánunk mindenkinek. Már is folytatjuk, Tiszafüred és Tisza Igar között két autó ütközött, Morgó Jóci küldte nekünk. Köszönjük szépen, 11-es már Szentendrétől elesett, lehet tudni valamit, mi történt, ez a szokásosnál is durvább, kérdezi Timi. Van egy baleset ott Budakalász környékén, Pest felé, és több autó ütközött, emiatt van dugó, úgyhogy tartsatok ki. Na, egy nagyon helyes levelet kaptunk egy floridai hallgatónktól, amiben ő nagyon aranyosan leírja, hogy közelít feléjük a Matthew hurrikán. Ugye ez még múlt héten jött egyébként ez a levél, hogy bennünket hallgat, nagyon szereti visszahallgatni a régi adásokat, és írja nekünk Jutka, hogy tudom, ezt még ugye múlt héten írt, hogy ti ma kitelepülésen vagytok, csupa vidám dolgot csináltok. Én ma este és éjszaka valószínűleg a következő egy-két napban is egy beszögelt ablakú házban töltöm majd az időm, a Matthew hurrikán elől bujkálva. Dél-kelet Florida partjainál lakom, életem első hurrikánja lesz, ilyet korábban csak filmekben láttam, most mindez a valóság. Mivel ma valószínűleg nem fogok tudni aludni a hurrikán félelmetes zajhatásai miatt, így élőben foglak titeket hallgatni, legalábbis amíg az áram tart a házunkban. De kaptunk kemény. Egy ilyen levelet. Kemény. Elképesztően kemény, igen, nem panaszkodni akarok, csak megragadni az alkalmat, hogy az adásatok elkezdése előtt írhassak nektek. És akkor itt még hosszan taglalja, hogy milyen jó lenne, ha lenne folytatás novemberben, mennyire szívesen hallgat bennünket, és hogy mivel riogatta őket a floridai kormányzó, aki elmondta egyébként, hogy egy 4-es erejű hurrikán közeledik ugye Florida partjai felé, és aki ott marad Floridában, az meg fog halni. Szimulációkon mutatták be, hogy fogja széttépni a vihar a várost. És hát kiürültek a boltok, semmit nem lehetett kapni. Elképesztő lehet egyébként egy ilyet átélni. Mert mit csinálsz? Nagyon, mert maga súlyos. Ez az ablak bedeszkázás, hogy ott állsz, és érted, szegeled fel a deszkákat, akkor belemész a pincébe, ha van, óvóhelyen viszed a konzerveidet, vizet, mit csinálsz már? Semmit. Más nem. Bezárkozol, semmit. És várod, hogy elmenjen. Hát és tényleg évről évre egyre komolyabban kell venni ezeket a hurrikánokat. Nekem mondjuk nem a nyugati parton, hanem a keleti parton az egyik barátom, és ő is mondta, hogy náluk az volt, hogy azt mondták, hogy hát akkor gyerekek holnap nem mennek iskolába, akkor két nap hideg élemet szépen mindenki rakjon össze, és a városnak volt, konkrétan ez Tampában van, konkrétan evakuációs terve. Hogy abban az esetben, hogyha odaér hurrikán, akkor mit kell majd csinálni, gyakorlatilag kiüríteni az egész várost. De ez egyáltalán nem vicc. Igen, hát ott, aki ebben él, ebben a térségben, azok hozzá vannak szokva. Ugye hát elképesztő pusztítás volt egyébként Haitin, Dominikán, lehetett látni, hogy Közép-Amerikát szinte letarolta a hurrikán, aztán ahogy Florida partjaihoz közelített, már egy picit enyhült. Na, mi arra gondoltuk, hogy ugyan kicsit megkésve, mert hogy pénteken kitelepülésünk van, de felhívjuk Jutkát, hogy meséljen egyrészt, milyen volt, kettő, hogy van, túlélte, és milyen volt bedeszkázott ablakok mögött lakni néhány napig. Jutka, hello, jó reggelt, ciao. Sziasztok, fiúk, jó reggelt! Jó reggelt! Hát milyen hosszú levelet írtál nekünk először, és köszönjük szépen! Hát én is, mit igazán nagyon örülök, hogy beszélhetek veletek, én minden nap hallgatlak benneteket, nem élőben, ugye a 6 óra eltolódás miatt, de utólag mindig minden nap meghallgatlak benneteket, úgyhogy ez most nekem külön öröm, hogy beszélhetek veletek. Mióta vagy kin? 5 éve. Kis költöztél, ott is laksz, tehát már életvitelszerűen ott van. Igen. Hát igen. Tehát én nagyon hiányzik a családom, meg a barátaim, de hát én igazából már berendezkedtem erre az életre itt kint, tehát... Férfi miatt mentél ki, vagy? Nem nagyon tervez. Férfi miatt mentél ki, tehát beleszerelmesedtél valakibe, vagy kalandvágy, munkát kerestél, és odáig jutottál? Itt szerelmesedtem bele valakiben 8 hónap után. Kell a zöld kártya, mi? Aha.
Nem, ezt egyébként benézted, mert hogy én egyébként állampolgárként mentem ki. Tényleg? Wow, hát az menő. Igen. Az igen. Menő. Aki neki, akkor igen. Neki kellett. Akkor neki kellett az ötlet. Igen, neki nyilván kellett a magyar állampolgárság. Kedves Juan nevű fiatalember voltam. Meg a szimpatikus volt, 10 000 dollárt fizetett ezért. Igen. Mit csinálsz kint, Jutka? Mivel foglalkozol? Mivel foglalkozol? Kutyakozmetikusként dolgozom. Szép hivatás. Wow. Én otthon is csináltam ezt 3 évig, de hát nyilván ebből különösebben nem nagyon lehetett megélni, tehát ezt egy darabig csináltam. És ott ebből saját meg lehet vidáman élni, ha van egy saját kozmetikád? Meg. Tényleg? Igen. Hát nem saját kozmetikám van, hanem egy állatorvosi klinikán dolgozom, ahol a kutyakozmetika is többek között egy szolgáltatás. Na nézzük már meg, csak bocsánat, egy árat mondj nekünk, mondjuk én nekem van egy floridai gazdag üzletasszony vagyok, van egy nagyon szép kis... Aztán beszélünk a hurikánokkal. És egy pudli pofájú kis, egy kis uszkárom van, besietek hozzád, és azt mondom, hogy fürdesd meg, borotváld meg, vedd ki belőle a bogáncsot, a kullancsot, és este ad nekem vissza szépen illatosan, szépen borotválva. Ez hány száz dollárba kerül nekem? Nem, ez abszolút nem kerül 100 dollárokba, tehát ez ilyen 45-50 dollár körüli történet, ez mondjuk ez egy ilyen alapár, tehát amit most mondtál, mondjuk egy kisebb testű kutyára, 45 dollár az itt igazából így az alapminimum. Most ha azt mondom, hogy én amikor Magyarországon dolgoztam, akkor azért, hogy mondjuk egy nem tudom, tehát volt valakinek valami loncsos, bozontos német juhásza, amit kint tartott a kertben, azt kérte, hogy az borotváljam le a kutyát, mert hogy teljesen brutális, ahogy kinéz, és 5000 forintnál többre ő nem volt hajlandó, vagy ő nem gondolta, hogy ez többet fog megérni. Amikor én azt mondtam, hogy hát azért ez egy kicsit annál lehet, hogy több lesz, akkor ő elment és vett egy hajnyíró szettet valamelyik bevásárlóközpontban, nem tudom, 1500 forintért. Megpróbálta magának megcsinálni, illetve tettem magának a kutyának, és aztán egy fél nap múlva visszahívott, hogy hát ez annyira nem működött, tehát hogy akkor mégis jönni. Most itt én egy német juhászért, ott valószínűleg azért mondjuk 100 vagy 125 dollárt el lehetne kérni, tehát hogy itt azért klasszisokkal. És hát a szőrt visszakapadom itt az embereknek azért erre van, az embereknek itt erre azért van pénze, tehát nem annyira luxus. Hát nyilván persze, meg más. Egy kutyát körülmények nyilván kutya kozmetikushoz, igen. Na, mi volt a hurikán, a túlélted? Elkerült benneteket, azt olvastam végül néhány kilométerre. Igazából egy 20 mérföldön múlott itt ez a történet, hát azért ehhez képest is azért elég durva pusztításokat végzett itt. Tehát ez az egész, ez egy múlt hét csütörtöki történet. Valójában múlt héten vasárnap és hétfőn kezdte el a tévé ezt így mondogatni, hogy hát közeledik a hurikán. Most erre itt az emberek annyira nem kapják fel a fejüket, mert Florida az eléggé eleve egy ilyen hurikán érintett terület, és augusztus és október között többnyire ez a hurikán szezon amúgy is jellemző. Tehát aki itt él, mondjuk én itt vagyok 5 éve, nekem ez volt az első, de hát... És az történik, amit ilyenkor lehet látni, hogy nem lehet vizet kapni a boltban, nincs kenyér, kifosztják az áruházakat. Ez pontosan így történt, tehát ez ilyen abszolút ilyen katasztrófa film jellegű volt, tehát vasárnap hétfőn elkezdték mondogatni, és aztán kedre azért ez eléggé így realizálódott, tehát kedden ugye engem is megcsapott egy kicsit már ennek a szele, és akkor én is elmentem egy bevásárlóközpontba, hogy vegyek vizet. És nem elég, hogy vesz kalapácsot, meg deszkákat, és akkor otthon elkezdett tényleg bedeszkázni az ablakodat? Igen, hát jó, nyilván nem én, hanem tehát a férjem csinálta volna, de tehát mit tudom én, az elemlámpákat, azokat olyan szinten lepusztították az emberek, hogy egy nyomorúságos fejlámpa volt az egyetlen egy, tehát egy olyan hosszú polcsoron, ami mondjuk nem tudom 300 méter, azon volt egyetlen egy darab fejlámpa, nem tudom, 40 dollárért, tehát azt nem vettem meg, de tehát se víz, se elem, se száraz áruk, tehát vagy tehát olyan ételek, amit mondjuk egy kis vízzel összekutyulva az ember meg tud enni, meg ilyen snackek, chipsek, tehát ezeket itt totál mértékben totálisan lepusztították. És akkor bedeszkáztátok az ablakot, és akkor ül az ember és vár? Igen, tehát ez csúcsosodott nyilván, tehát kedden, szerdán gyakorlatilag nem volt másról szó a híradóban, meg az embernek az okostelefonjára is folyamatosan jöttek ilyen értesítések, hogy tehát iskola az már nem volt szerda csütörtök, illetve szerdán korábban elengedték a gyerekeket, és utána csütörtök pénteken már iskola nem volt.
És akkor csütörtökön, én szerdán is csináltam egy képet így a ház előtt, és aztán utána csütörtökön még egyet, csak hogy így látszódjon a különbség. Mert nagyon, tehát a légnyomás az elkezdett nagyon csökkenni, meg a páratartalom volt ilyen. Azért ennek érdekes hangulata lehet, amikor itt tudod, hogy jön, és még nem tudod, hogy milyen pusztítást végez, csak hallod már, hogy Haitiről jön, meg Dominikáról, és ott már mindent letarol. Igen, és igazából a várakozás része volt a legrosszabb. Tehát amikor tudod azt kedden, hogy valami fog történni csütörtökön, és aztán egyre csak tolták ki az időt, hogy mit tudom, először arról volt szó, hogy szerd este, utána arról volt szó, hogy csütörtök délelőtt, aztán csütörtök délután 5 óra, aztán este 11, és az ember így megőrül attól, hogy tök kimész a házból még egy utolsó ilyen pánikszerű vásárlásra, és minden, elrepül egy tehén mellett, meg egy traktor, szóval kicsi mit van. Hát mindenhol ilyen ácsnak öltözött jó emberek ott kalapálták az ablakokat, meg az ajtókat körbe. Tehát látszódott, hogy így készülnek föl, tehát hogy így tényleg igazából nagyon megcsapott mindenkit ennek a szele. A Florida államnak a kormányzója az így konkrétan kimondta a tévében, hogy tehát jobban teszi mindenki, ha követi az evakuálási tervet, vagy különben mindenki meghal. Barátságos kormányzó. Ez egy ilyen abszolút megnyugtató kijelentés volt az ő részéről, tehát ezzel. Na jó, de akkor átestél a tűzkeresztségen tulajdonképpen, tehát most már nem vagy hurikán szűz. Egy rendes floridai az előbb-utóbb átesik ezen. Igen, hát akik itt élnek floridaiak, ők ezt majd, hogy nem várták, tehát ők így mondták, hogy fú, hát ez így tök izgi lesz, meg tök jó lesz, meg hogy ez így halálpoén. Tehát amikor így délután ötre volt... Amikor így délután 5-re volt várható a hurikán, akkor az én férjem még délelőtt 11-kor vidáman aludt, hogy tehát ő így annyira nem izgatta föl magát azon a történeten, miközben én így mondjuk a hátamon pörögtem, hogy akkor valamit így csináljunk, vagy nem tudom, deszkázzunk, vagy valamit. És amikor odaér, az milyen durva? Tehát tényleg azt mondják, hogy a hangja elképesztő, hogy süvít a szél, tehát ha ott vagy benne a központban, vagy a központjában, akkor azért az baromi félelmetes tud lenni. Tényleg olyan hangok, olyan zajok vannak, remeg az egész ház. Azt mondták, hogy olyan feeling lesz, mint hogyha mondjuk egy Intercity így végig zúzna a házon, meg mint hogyha így a tető le akarna így szakadni a házról. Most ehhez képest én fél egykor így feladtam, tehát mondtam, hogy nagyon oké, elmegyek aludni, mert hogy így igazából csak nem jön. Itt ültem a fejlámpával, meg nem tudom, semmi nem történt. Voltad a csipszetnézte az Óza csodák csodájába. Dorotita, hogy éppen repül Kansasban. Na jó, de azért elkerült benneteket, tehát igen, te nem kaptátok el. Hát 20 mérföldön múlott a történet. Hát azért azt mondom neked, Balázs, hogy tehát amikor másnap reggel kijöttem, akkor tehát fák voltak azért így gyökerestől kiszakítva, meg kerítések lezúzva. Másnap kimentem az óceánpartra sétálni, hogy ott megnézem, hogy ott mi a helyzet. Hát ott azért így, tehát hajók el voltak úgy süllyedve, hogy csak az árbocból egy ilyen utolsó másfél méter ilyen bánatosan kandikált ki a vízből, meg rengeteg teknős tojást zúzott szét a víz, tehát ugye a teknősök ott a homokba rakják le a tojásaikat, és aztán azt ugye körbe is kerítik tehát körbe kerítik az emberek, mert ugye, hogy védett állatok, hát ezek így százával, meg ezrével voltak ott így teljesen lerombolva. Hullámok azért elég komoly, tehát ilyen 8-10 méteres hullámok voltak, olyan dolgokat hozott ki a víz, ami tehát ilyen nagyon random furcsa dolgokat, tehát nem tudom, ilyen ezer éves gyógyszeres flakon. Tehát olyan gyógyszeres flakon, amit... Igen, Babel Andersonnak, David Hasselhoff, piros nadrágba, félészegül. Igen. Nem lett a valahol a Samsung egy bőröndönös, kérdezte David Hasselhoff. Pamela Andersonnak a művelnék. Igen. És a férjed még mindig durmolt. És ő átaludt az egészet. Őt így annyira nem hatotta meg ez a dolog. Másnap egyébként a parton, tehát így rengetegen sétáltak ilyen fémdetektorokkal, tehát az emberek így szerintem... Na jó, van, azért ott is a kocsijukat. Ott is megy a kincsvadászat azért rajtban, igen. És konkrétan egyébként tényleg a kincsvadászat, mert hogy tehát ezt a részét Floridának, ezt a Treasure Coast-nak hívják, ami egyis kincses partot jelent. Tehát itt mondjuk ténylegesen ilyen fémdetektorokkal találhat az ember olyan dolgokat, ami esetleg a későbbiekben akár értékes is lehet.
De hát én azt mondom, hogy nagyobb volt ennek az egésznek a füstje, mint a lángja. Majd jövő. De azt mondom... majd kapjátok a következőt. Na jó, hát, Jutka. Volt erről szó, hogy kedden visszafordul, aztán ez most már, hál' Istennek, ez már nem aktuális, tehát ez elcsendesedett igazából, tehát itt azért még csütörtökön volt erről szó, hogy tesz majd egy kellemes kört még Észak-Karolina felé, és utána visszafordul, és eljátszuk még egyszer ugyanezt. Hát az északabbi városokban ott azért elég durva áradásokat, meg ott azért elég durva rombolásokat végzett. Igen, azt olvastam, hogy azért ők ott kaptak. Igen, meg ott azért kaptak rendesen. Jó van, Jutka, hát köszönjük szépen, hogy... Ember meghalt Floridában. Nincs mit. Hogy írtál nekünk szegénykék, igen, valószínűleg nem tudtak elmenekülni. Köszönjük szépen, hogy írtál. Mi pénteken ezzel ugye a kitelepülés miért nem tudtunk foglalkozni, de szívesen vesszük és halljuk, azt írja nekünk valaki, hogy valahol messzi Floridában is hallgat bennünket és kedvel bennünket, vagy beszámol valamit, hogy igyekszünk őket felhívni. Földesi Rita Puszil írta nekünk, mi nem tudjuk, hogy ki jön, nyilván egy hallgatónk, aki ismert. Köszönöm. Igen. És mindenki hallgató, hogy milyen jó, hogy végre valakinek nincs akcentusa. Igen, kint él, de nincs akcentusa. Igen. Kicsit még törni magyar. Jutka, nagyon köszi, hogy írtál nekünk. Vigyázz magadra. Köszönöm szépen, és ti is vigyázzatok magatokra, és remélem, hogy fogok hallani azért felületek november 19-e után. Nem szeretném a 2011-es, meg 12-es adásokat újra. Jók voltak persze. Igen, fehér zaj biztos lesz. Fehér. Ez biztos fog. Igen, valami biztos, hogy lesz, reméljük. Jutka, puszi, köszönjük! Köszönöm szépen. Ciao, köszi. Szia, hello. Szia. Szia. Ez tényleg tök, hogy valakinek 5 év után nincsen akcentus, nem ez a izé. Honnan beszélsz? Kicsit Amerika. Zuglóból most jön haza 2 hét után. Na, most játszanánk, de nem játszunk, mert picit megcsúsztunk, úgyhogy lejátszuk az óra elején. Jó, ha valaki szeretne mit mond órára jelentkezni, még megteheti. Pici csúcás miatt elmondják a híreket, aztán jövünk a játékkal a hírek után. Utazás közben, otthon, a munkahelyen, a bevásárlóközpontban. A Klassz FM szól. Kérjük, ha megkérdezik, mondja el, a Klassz FM-et hallgatja. Köszönjük. Csak slágerek. Klassz FM. És most, hölgyeim és uraim, öveket becsatolni. Folytatódik Magyarország első és egyetlen morning show-ja. A mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai. Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Ez itt a morning show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Itt a Klassz FM-en. 8 óra után vagyunk pontosan. 16 perccel, hello mindenkinek. Azt hittem, hogy AC/DC, aztán rájöttem, hogy ez nem AC/DC. A kis AC/DC, úgy szokták mondani, Airborne, egy az egy, ugyanabban a stílusban működnek. Ugyanolyan. Bármikor, bárhol összekeverhetnéd őket, hogyha ők milyen tempós zenét játszanak mostanában, de nem játszanak. Bár amióta ugye Axel DC lett belőlük, azóta azért van egy kis élet a zenekarban. Igen, Axel egészen jól megállt a helyét az AC/DC-ben, én is láttam, nem élőben, de felvételeken nagyon jól áll neki ez a hangtartomány igazából. Egyiket egy vadonatúj albumról van szó, szóval pont mondtam Ferinek, hogy úgy reklámozzák, hogy van rajta egy matrica, annak pedig ez a felirata, vagy a matricán pedig ez a felirat van, hogy no ballads, no bullshit. És ez jellemző is az egész albumot. Igen. Na, nézzük gyorsan a közlekedési híreket. Cegléden ereszkedik a köd, már csak 100-150 méter a látótávolság, ezt Zoli küldte nekünk. Amikor meghallok egy ilyen számot, mindig az a kép van előttem, hogy Jani oda oson a keverőpulthoz, hogy végre szóljon egy kis soft rock. Látom magam előtt a kis huncut fejét, meg aztán utána, hogy rázza a kis kopaszt. Most ez a következő képen történt. A hírek alatt ráírtam egy papírra a zenekarnak a nevét és a számcímet, és így belöktem így zsüleli. Helyezze be! Hát akkor nagyjából ez történt, amit a hallgatók. Persze, jó, de ez ilyen kis középutas rockzene, ezért azért senki nem törhet felettem bálcát. Ez nem volt durva, igen. Trafi az M86-os 84-es kilométerénél a felüljáron, 35-ös főúton a Görbeházi úton, vagy Görbeházi részen van szintén egy trafi, ezt Jaffa küldte nekünk, és az M0-áson 3 külön baleset is van 2 kilométeren belül. Oké, csak ilyenkor írd meg, hogy hol, mert ezzel, tehát neked is kidobott pénz, nekünk is elrabolt idő, ezzel abszolút nem segítünk, 70-80-100 km az M0-ás. Tehát megírod pontosan, hogy hol van, akkor azzal azért többet érünk el.
Az M7-esen, az M7-es felé a 24-es kilométernél tartok az M0-áson. Szép nagy dugó van. Azt hiszem baleset miatt ezt bandírta. Köszönjük szépen. Igen, hát ezek jöttek. Na, tartozunk egy játékkal, ugye? Mert kicsit megcsúsztunk a hulikános téma miatt. Úgyhogy ezt már is befotoljuk a kérdést, mit mond óram. Visszafelé beszélünk. Ülészebb élet a szív. Hozzájállat, élet a szívben. Aki kérdez. Sziasztok, Dóra vagyok. Találjátok ki, mint mondok visszafelé. Aki válaszol. Halló, jó reggel. Halló, sziasztok, ciao. Ciao, hello. Ábel? Igen, igen, pontosan. Ábel, hány éves vagy? 16. Jézus Mária. Hát olyan hangod, mint 30 éves lennél. Kevés? Nem, hát csak kevés a kor, igen, már a hangot az képest. Képest, ja. Elnézték édesanyjadék a Robébi adagot? 400-at adta neki, 200 grammot kellett volna. Mivel foglalkozol, Ábel, vagy mit csinálsz? Tanuló vagyok, esztitagozaton, és itt a munkát keresek. Esztitagozaton tanulsz, és munkát keresek. Milyen munkát? Még nem tudom, valamilyen munkát. Az jó, hát az akkor egy széles spektrum. Mert így bármi lehet. Bármi jöhet. Az egyébként jó. Abszolút jó. Na jó, van, figyelj, akkor válasszál, jó? Mit szeretnél gyorsan? Van a ország, a híres ember, a szórásmondás. Még minden állat. Van, tudod, állat is van. Hát minden van, növény, minden van. Minden. Legyen a híres ember. Legyen a híres ember, mutatjuk, figyelj, indul az óra, hallgass meg. Szmerev, Icókár. Hú, de nehéz. Icókár. Rákóczi. Nem rossz, és akkor vajon? Szmerev, Icókár. Tessék? Rákóczi Feri? Nem. Hát nem teljesen, de jó nyomon vagy, mondd végig. Nem Feri. A második mi volt? Nem Feri, hanem... Szmerev, Icókár. Hát mi a Szmerev? Nem hallottam pontosan. Ne jó, de... A Rákóczi Feri jó volt, csak mondom, hogy mondd végig, tehát nem ez a feladva, egy Rákóczi Feri. Rákóczi Ferenc! Na! Yes. Hát nem én vagyok a híres, hanem az ős! Hú, de nehéz szülés volt ez, így van. Rákóczi Ferenc, jól van, küldjük az ajándékcsomagot. Ne lehetünk meg, köszönöm. Ábel, köszi. Köszi, ciao. Ciao, hello, hello. De ez most te vagy? Nem. Mert az második, ha nem? Persze. Hát várjál, az ja? Igen, akkor, tehát egy első, még egy második kellett volna. Ez te voltál, Feri. Ez te voltál akkor a Szmerev. Híres ember, most már nem. Senki sem mossa hát le rólad. Akárhogy is kiabálok ellene. Nem volt első vagy második. Igen. Na, kérdezik, Kata, most jött az SMS, meddig lehet az autóra pályázni? Én tudom, hogy esélyem sincs, de a kisfiamnak megígértem, hogy írok. Köszi, Kata. Hát van esélyed, Kata, abszolút. Még mindig tart az autós játékunk, ugye ez most igazából nem is egy játék, hanem még arra gondoltunk, hogy szeretnénk egy családnak segíteni, még így az utolsó időkben, és ugye kitaláltuk, hogy milyen jó lenne egy autót szerezni, aztán beletettünk egy csomó mindent, csak még autónk nem volt, majd jelentkezett a Lada, és kiderült, hogy adnak egyet ingyen és bérmentve. Nagyon jó fejek. Egy majdnem vadonatújat, igazából a sajtónak mutatták csak meg eddig az autót, meg néhányan használták, de az autó az szinte vadonatúj újszagú, és egy rászoruló családnak fogjuk odaadni nem sokára, és az autokukac@klasszfm.hu-ra kell nekünk e-mailt küldeni, hogy milyen körülmények között éltek, és miért lenne jó, ha nektek lenne egy autótok. Nincsen semmiféle más kritérium, mindenki írhat, aki úgy érzi magáról, hogy neki ez az autó járna, itt mindenkinek nyilván a lelkiismeretére bízunk, hogy mit ír nekünk, aztán majd azért utána járunk a beérkezett levelek nagy többségének, nem csak magad, bekerülnek a kalapba. Nem csak magadról írhatsz, hanem ha van olyan ismerősöd, aki tudod, hogy nem fog írni erre, mert szégyelli, vagy nincs rá lehetősége, akkor te is őt ajánlhatsz valakit. Igen, és csak ezt e-mailben, se kommentben, se SMS-ben ne írjatok, légy szíves, csak e-mailben. Így van, csak e-mailben, és képzeljétek el, hogy nagyon durva felajánlások jönnek, ugyanis mondtuk, hogy milyen jó lenne egy üzemanyagkártyát is szerezni, hogy a családnak tényleg ne kerüljön semmibe az autó fenntartása, és ehhez az kell, hogy tudjanak tankolni, és egy benzinkút hálózat felajánlott nekik egy évre 300 ezer forintos benzinkártyát, tehát amit mi szerettünk volna, az kiváló, havi nagyjából 30 ezer forintért tankolhatnak, így van.
Úgyhogy hát ezzel is előrébb vannak. Hát igazából 300.000 forintos. Van téli gumink, azt is felajánlották, ugye azt is köszönjük az szépen. Az is van, szépen, igen, lassan. Úgymond extrát. Igen, János felajánlott ugye 5 liter szélvédőmosó folyadékot, ráadásul mínusz 30-ig talán nem is mínusz 15-ig. Lehet, hogy egyébként emelem. Mínusz 40-e. Ne, az már legalább 6000 forint. Igen. És ugye én is felajánlottam, hogy akkor legyen az, hogy ugye amikor elkezdtük összetenni ezt az egészet, akkor még autó nélkül mindenki mindent beledobált, hogy legyen egy általam felajánlott egyéves kaszkó, kötelező biztosítás, ami tulajdonképpen egy évig állok a családnak, ez volt az én részem. De hogy képzeljétek el, hogy erre is bejelentkeztek. Úgyhogy úgy kell kitalálunk majd a dolgot, hogy valami mást adok akkor, mert hogy ezt kihúzták alólam. Úgyhogy ketten adjuk a szélvédőmosót. Nem. Egy új ablaktörlő lapátot is. Én nem leszek ennyire nagyvonalú. Nekem az túl sok. Úgyhogy ezt is felajánlották, képzeljétek el. Egy évig komplett kötelező és kaszkó biztosítása van az autónak. Tehát bármi kár éri, akkor nincs, nem kell a családnak betolni a lóvét. Nagyon jó. Szuper. Szépen. Akkor vette az illatosítót. Hát valami más kellene akkor. Valami más kellene, igen. Van, csináltatunk, azt se kell. Bon, klassz FM. Tényleg, klassz FM pillantosító. Igen, na. A benzinkút állózat vezetője, aki engem felhívott, hogy mondta, hogy nem akar megszólalni. Na, ez a legszebb egyébként. Tehát, hogy erre de tényleg egy fél mondatot rádozunk. Ez a legszebb, amikor valaki úgy ad, hogy gyakorlatilag nem vár érte el semmiféle reklámot, semmiféle nyilvánosságot. Ez nagyon-nagyon jó fej dolog. Igen, igen. Én csak mondtam, hogy felhívjuk megköszönni, de mondta, hogy nem. De akit most hívunk, ő se akar egyébként ebben megszólalni. Csak mondtam, hogy erre már akkor adásba egy picit, hogy megköszönjük neked is. Mert a szegről végül címbi már. Á, végig is, mert így van. Így van. Peti, jó reggelt kívánunk! A CLB-től Német Peti, ciao, hello! Ciao, szia Peti! Reggelt, te sem mondtad egyébként, hogy legyek adásba, csak mivel ez az én felajánlásom lett volna, így akkor nekem valami más kell kitalálnom. Egy év kötelező kaszkó, ezt ajánlottátok föl? Igen, így van, egy év kötelező kaszkó, hiszen mégiscsak az első év, főleg, hogy olyan családról van szó, ugye, ahol nem volt eddig autó, tehát akkor ott a vezetési rutin is hiányozhat, ami azért ugyanúgy problémát vagy kockázatot jelent, úgyhogy ezért azt gondoltuk, hogy nehogy azt tényleg az ördög nem alszik alapon pont az első évben történjen valami, hogy a kötelező és egy teljes körű kaszkót, ami mindenfajta kára neki fedezetet nyújt, azt mi felajánljuk, és mindentől kezdve akkor legalább ilyen szempont mondjuk ott lehet az autózás. Hát az egy év kell teljes körű biztosítás, hát ezek is súlyos tízezrek egyébként, tehát valószínűleg olyan fogja nyerni az autót, aki nem is biztos, hogy ezt akár megengedhetni magának, tehát úgy szeretnénk tényleg egy komplett csomagban átadni a kocsit, hogy azért ne legyen semmi költség, legalább egy évig, amíg fel tud rá készülni, hogy aztán majd az autó azért költséggel jár. Igen, ugye meg hát valóta neki bónusz kategóriája sincsen, ami ugye mind a kötelező, mind a kaszkó árát azért befolyásolja lefelé vagy fölfelé, ugye nincsen vezetésre eltöltött évek, ugye két év után nullázódik ez a bizonyos bónusz kategória. Hát azt gondoltam, amikor erről beszéltetek, hogy itt valószínűleg azért egy drágább, és nem szinte lefékezdő vezetőről van szó, vagy arról, akinek évek óta nincsen semmilyen fajta olyan vezetés, olyan kilométer mögött, ami a vitalán bónusz kategóriát, és itt azért szerintem itt egy kötelező kaszkó együtt egy ilyen esetben akár egy ilyen 100 000-es nagyságrend is lehet. De várjál, ez ami... úgy van, hogyha megszerzed a jogsit, akkor honnan? Nem nulláról indulsz? De nulláról persze. De az viszont drágább. Ja, hogy az a drágább, nincs tapasztalat. Igen, hát ugye a bónusz kategóriád az, amely gyakorlatilag minősíti, vagy legalábbis mutatja azt, hogy mennyire vagy jó, vagy balesetmentesen mennyit közlekedtél, mennyit nem, és ezért egy idő után, hogyha nincsen a neveden autó, akkor vissza is esik ez a bónusz, hát ez nem olyan, hogy örökké megvan, és 10 éve nincs kocsim, de még mindig B10-re vagyok, hanem ezek vissza tud menni nullára is akár. Ezt tudom, ezt én is megszívtam, hogy nem fizettem be a kötelezőt véletlen. Közben volt autóm, hát pörgött ugye a kötelező biztosítás, napi nem tudom hány száz forinttal, viszont amikor újra megkötöttem, egyrészt megbüntettek, hogy nem volt kötelező, mert elrontottam, kettő elvették a bónuszomat. Rettenetesen megszívtam. Ez igazságtalanság, hát attól én nem vezetek rosszabbul, mert nem volt meg a büntét, befizettem. Hát miért veszik el a bónuszt ilyenkor? Hát az is a büntetés része, tehát valóban ott nem a te vezetési tudásodra gondoltak, hogy az csökkent volna, vagy estél volna ki a rutinból, hanem ez sajnos nagyon-nagyon kemények a büntetések, ugye a kötelező biztosítás.
hogy külön törvény szabályozza, biztosítási törvényen belül vagy kívül, nem is tudom, hogy mondjam, és borzasztóan kemény. Tehát tényleg, ahogy mondod, hogy ha egy napig sincs kötelező biztosítás, az már 300-400 forint átlagosan, és sajnos az emberek több hónap után jönnek. Jaj, Peti, ne legyél már ilyen polkorrekt, mondd azt, hogy milyen fizeted be te hülye. Mondd nyugodtan, hogy látod baját, ha nem fizeted, akkor megérnem lenne. Meg is büntettek napi 300 forinttal. És igen, legyél már nyerünk. Magába dönti el, hogy miért nem fizetni, és akkor azt mondom, hogy a nálatok most indul az őrület lassan, nem? Az átigazolás és a mindenféle őrület, majd erről beszélünk. De most van a szezonjának, most kezd mindenki majd ébredezni, hogy át kéne kötni, nem? Kezdődik, bár egyébként, hogyha most már azért évek óta mindig beszélünk róla, és egyre többen mennek át már, tudjátok, ebbe az évközi kategóriába, hogy most már azért még mindig körülbelül másfél-két millió autósnak most novemberben lesz, tehát persze azért sok az, de az autósok másik felének, ugye kb. 3,5 millió autóval számolunk, kb. Az autósok másik felének most már évközben van a kötelező váltása, tehát 2010 után, aki új autót vásárolt magának, a használtat is csak újra vett autót, ott már az a hónap, a forduló hónap, amikor ő vette és megkötötte a kötelezőt, de még mindig nagyon sok az idős autó, és pont nekik lesz ez húzba vágó, hiszen akinek még mindig idős autója van, 2010 óta nem vett újat egyáltalán magának, ott azért fognak számítani valószínűleg a forintok, tehát újra megkérdezi. Ráadásul most egyébként emelkedik a kötelező biztosítások ára, tehát most a második éve nem arról beszélhetünk, hogy hova csökkent, hanem hogy hova emelkedett és kiemelt eddig a legkevesebbet. De miért kezdett el emelkedni? Hát eddig az volt, hogy árverseny volt, és mindenki lefele nyomta. Igen, aztán elért, ugye ez egy alsó szintet ez az ár, már ugye a biztosítók is egyfolytában hát sírtak, hogy a kötelező biztosításból beszedett összegek nem fedezik a kifizetésre szánt összegeket, ilyen 108-110%-on vannak már a kifizetett kárhoz képest, és megindult egy áremelkedés, egy egységes áremelkedés, amit egyébként egy-két jogszabály is szabályozott, nem lehet drágába annak a díja, aki ugye régi ügyfél, erről is beszéltünk, hogy a hűséges ügyfeleket épp úgy büntették a biztosítók, most ezt egy jogszabályon megváltoztatták, hogy nem lehet ezt így, illetve elindultak fölfelé az árak, és most már csak egy éven belül átlagosan kb. 20%-ot emelkednek vissza a kötelező biztosítások árai. Levitték, érted, oda kötöttem, levitték, azt elkezdték meg. Igen, most elkezdik elmenni. Most gyakorlatilag azért kell megnézni majd novemberben a kötelező biztosítási távokat, hogy a mi biztosítók az hová emelte vissza az árat, és van olyan biztosító, amelyik kevésbé emelt, vagy jobban emelt. Tehát most nem azért kell, meg kell nézni, ugyanúgy csak nem azért, mert hogy csökken vagy nő, hanem azért, mert hogy hova nőtt a milyenki és a többieké ahhoz képest a magasabb vagy alacsony áron van. Úgyhogy azért ez újra szuper jó hír. Nagyon jó. Örülünk. Egy hétfő reggel ebben a kis unos köcitálós, kis borongos időben ne örülünk, hogy emelkedik a kötelező biztosítás. Jó, de a család nevében akkor ezt nagyon köszönjük, nagyon drágák vagytok, és akkor egy teljes körű csekket majd átadunk neki kaszkóval kötelezővel. Azért az nagyon menő. Az menő. Igen, én is nagyon örülök. Nekem igen, nagyon jó, jótékony dolog, meg tényleg, hogy ezzel hát nem tudom, fejezzük be ezt a teljes kaszkóval. Ezt a pályafutást. A közös pályafutásunk. Szépen akarjuk abba hagyni, még egy autót átadunk, meg egy disznót levágunk. Lesz még egy nagy disznó ülés. Szórakozás. Szép temetés volt. Sírva vigadó. Tényleg egy jó dolgokra emlékeztek, hogy amivel elkezdtük, hogy ledobtuk az autót. Hát úgy indultunk, hogy ledobtuk az autót, így van. Jó játék. Hát átmentünk a jótékonykodásba, emlékeztek, ott egy lélegeztető gépet vásoltunk, ott a gyerekklinikának, ott nagyon sok pénz is jött össze, hál' Istennek, egy gazd dolog volt, és utána pedig azért folyamatosan ez a jótékonykodás, mi is ezt éreztük, hogy ez mindig azért sokkal szimpatikusabb, nekem sokkal több olyan töltetet tartalmaz, amit az embernek később az álljobb kedve van, meg jó érzés rá gondolom, és szerintem ez mindenképpen egy. Hát hogy nem, nem is lesz könnyű választani, mert rengeteg levél, nagyon sok megható életek, sorsok, szóval elképesztő. Az nem lehet egy könnyű feladat, nem, hogy így nem tőletek egyáltalán ki kell majd választani. Igen. A sok tényleg rászorulóból azt, aki lesz, de tényleg nagyon szép dolog. És a zsűrbe bízzuk, hogy őt fogják utálni. Majd valakire rákenjünk. Jól van, akkor igen. A nagy átigazolásban majd hívunk, jó? Hogy még valamit segítsél nekünk, hogy nagyon ne rántsanak le nagyon a biztosítók. Így van, igyekszem. Köszi, Peti, köszönjük szépen. Ciao, Peti, köszönjük. Német Peti a CLB-től, köszönjük szépen. Ciao, hello. Gyerekek, közben még egy SMS. A Juli kapta, átküldte Lacinak, Laci pedig nekem. Az autóhoz felajánlom az éves úthasználati díj költségét. Tehát ez is megvan. Ez is megvan, egy éves matrica. Mi marad neked a most
mosás? Vagy az egy olyan 40-50 ezer forint most már, 40 valahány ezer az éves matrica. Az éves matrica az nagyon jó. Hát az brutálisan jó, persze. Jó. Persze. Itt valaki írta, és jó az ötlet, hogyha van gyerek, akkor enyém a gyerekülés. Az egy ilyen egy komolyabb gyerekülés, azért ez egy 80-100 ezres tétel, akkor én azt szívesen bevállalom, hogyha gyerek van, akkor ahány gyerek, annyi gyerekülés. Hét gyerekes család vagyok. Az utánfutóra is kell légy. Oké, oké, hozom az üléseket. Jó, tehát akkor én egy ilyen gyerekülés frontba beleállok, hogy ahány gyerek, amennyi gyerekülés kell, akkor az az én részem. Jó, mert elkecsölünk, és akkor gyerekülés. Jó, megvan a szélvédő most folyadék Janitól. De hát, ha ennyi gyerek van, akkor ahány gyerek, annyi kakasnyalókkal részem. Te gentleman, te úr! Nyíj, oda dobtad. Na jó, van, Ákos jön a hírekkel, aztán jövünk vissza. Mert hogy szeretném valamiben belerángatni a srácokat, amit ők még nem tudnak, de mindjárt elmondom, hogy mire készülünk. Szeretni fogjátok! Szeretni fogjátok! Ha már így kezded így mosolygósan, kicsit kajánul, így már jól nem lehet. Jövünk mindjárt a részletekkel, Ákos híre jut, nem? 3:49 múlt, pontosan egy perccel, hello mindenkinek, drága hallgatóink. Itt vagyunk, hétfő van, indul a hét, kicsit nehezebben, kicsit nyikorogva, de reméljük, hogy azért előbb-utóbb átlendülünk majd ezen a hétfőn, és hát beindul a dolog. Jön vissza hétvégére a hideg, illetve bocsánat, csak beteg dolgot látok a tévébe. Jön a meleg vissza, úgy értem, hogy most hűvösebb lesz a héten, és utána hát hétvégére újra ilyen 12-13 fokot mondanak, úgyhogy... Hát nem mondom, hogy meleg lesz, de legalább ami most volt hétvégén, ha azzal kiegyezünk, nem? Bizony, pont az jó. Bizonyám. Na, benne vagytok valamiben? Igen. Amiben még nem tudjátok, hogy, amiről még nem tudjátok, hogy mi az? Milyen állapotban van az ánuszotok? Yeah. Mi van? Mi között, ha mit akarsz az én ánuszomban? Hát ugyanami ápolt. Az cserepes. Cserepes? De kenegetjük. Mindenképpen egy kis neogranormont ajánlanék. Ezért használok krémes tusfürdőket. Jó állapotban van? Jól ápolt, igen. Szeretnétek pénzt keresni? Igen. Hol az összefüggés? Szeretnétek akár 5000 dollárt keresni? Igen. Uh-huh. Az igen. Másfél millió forint. Az nagyon megfelelő összeg körülbelül. A kettő összefügg? November 8-áig lehet jelentkezni, az amerikai elnökválasztás napjáig az első amerikai ánusz szépségversenyre. És arra gondoltam, de nem csak amerikai, tehát bárhonnan lehet jelentkezni, fel kell tölteni képet. Az első helyezett 5000 dollárt, a második helyezett 3000 dollárt, a harmadik helyezett pedig 2000 dollárt nyer. Hogy töltsük föl valamelyikőtök ánuszát. Valamelyik künkánuszát. Valamelyik künkánuszát, így van. Mert minthogy egy finoman kiátráltál volna rögtön a dologból, miután bedobtad te az ötletet. Ánuszokat versenyezett egy amerikai portál, és összesen ugye 10 000 dollárt osztanak ki, elmondtam, hogy osztik meg a nyeremény. Ez nem kell más tenni, mint hogy egy szép ánusszal előállt. Az a baj, hogy nem vagyok annyira otthon a témában. Zsül, mi jelenti a szép ánusz? Te egy picit jobban értesz. Azt írja a versenyszervező, dolog? Teljesen mindegy, hogy bevonhatsz másokat is a kalandba, kipróbálhatsz új pózokat. A lényeg, hogy megérkezzenek a fényképek. Szeretném megtalálni a világ legszebb ánuszát. Erről szól a dolog. A világ legszebb ánuszát. Hogy azt milyen formában prezentálod, az tulajdonképpen rajtad múlik. Az rajtad múlik. Nem tudom, hogy ebben a kategóriában mi a szép. Nem kell, hogy ott legyen az arcod, viszont... Hát mondjuk jó hírek. Viszont megnézhetnénk, hogy meddig jutunk, ha esetleg ezen a portálon lehet lájkokat, vagy nem tudom, szimpátia pontokat szerezni. De ez legjobb, mert meg kell mondanod, hogy a 35-ös kép a Jani ánusza. Nem mondjuk el, csak felmegyünk erre. Te is kiátráltál elő, és egyedül maradtam. Te így lehet a legszebb, én azt érzem. Valójában, mik a szempontok? Vagy mit nézhetnek? Hát ez egy érdekes kérdés, hogy ugye... Az arányokat, így van. A farpofák méretét, gömbölyűségét... Nem, hát a farpofa nincs is, hát az széthúz... Nem feltétlen kell, hogy ez széthúzott legyen, szerintem. Nem? Hát ha már maga az ánusz, maga a csík az ánusz, nem? Nem. Az ánusz maga a... Milyen csík? A virgó intakta ánusz rózsa? Így van. Na, ez most már jobban hangzott. Így van. Terra incognita, ismeretlen szűz terület, ugye oda senki nem látogathat el. Azt hittem, hogy ez egy feltérképezetlen csillag. Így van, de ki az a Bob? Ugye, felírad a földesző. Ja, értem, tehát hogy nem csak az számít, hogy megmutasd a parpofádat egy finom csíkkel. Nem egy aranyos popofotóról van szó, hogy kis popó meg a kis vágás, nem, széthúz és belemendez. Laci, csinálj légy szíves 3 darab cetlit rajta a nevünkkel, jó? Nem! De várj, akinek kihúzzuk a nevét,
Már igen, mondtunk, Feri. De nem mondtunk. Három az egyhez az esélye, hogy ti lesztek, ne fossatok. Várjatok meg, ki mondta, hogy csak férfi. Jánusz. Né, nő Jánusz is lehet, de hát most mind hárman férfiak vagyunk. Hát akkor vonjuk be ott az Anna, a Zsül, a Laci, hát gyerekek. Igen. Hát persze. Én szerintem ez három között dőljön el. Akinek kihúzzuk a nevét, az föltölti a képet úgy, hogy majd a fülünkbe súgja, hogy hányas a sorszám. De adásban nem mondjuk el. Tehát nem kell adásban elmondani. Én megnézem. És lájkolom. Tehát én adok szimpátia szavazatot nektek. De az a baj, ahhoz, hogy meg tudjuk nyerni, ugye el kell áruljuk a hag, mert a hallgatókra számíthatunk az ánusz szavazásnál, biztos vagyok benne. Hát, de ha nagyon rosszul állunk, akkor... Hát de akkor meg kell mondanod, hogy... És én ígérem, hogy csak a legvégén fogom bemondani a ti sorszámotokat. Tehát ígérem, hogy tudok titkot tartani, és csak ha nagyon rosszul álltok, akkor mondom el a sorszámot. Anonim? Anonim, tehát arcot nem kell hozzátenni. Jeligét se, hogy mit tudom én, hogy Sárlak Torka vagy. Igen. Indul a reaktor. Tényleg úgy nézett ki. Igen. Ehhez képest pak semmi, pak kettő semmi. Igen. Lehet használni kiegészítőket, ecsetet, rúst, pirosítót, pufnit, tehát lehet, felturbozhatom én az ánuszomat, vagy... bármivel, amivel kreatívá tudom tenni, hogy rajzolok egy mosolygós arcot, és az ánuszom... Egy kis csillámporos szájfényjel? Tehát egy sima, egyszerű, virgo intakta, natur ánuszrózsát kell feltenni, vagy felturbozhatom én humorosan, viccesen, tehát adhatok-e neki bármilyen rajzot? Hogy rajzolsz egy szemet, meg egy orrot neki, és olyan, mint egy csücsörítő öregasszony. Például igen, rajzolok belőle egy gonosz banyát. Tehát vagy csak simán tényleg, mint ahogy a természet adta, úgy kell benne. Miért nem olvastál utána, hát te hoztad a témát? Ne, én csak ezt így megláttam, hogy Árnó szépségverseny, mondom, ez nagyon jó, erre be kell, hogy nevezzem. Oké, de hogy fogjuk bizonyítani elsősorban nem a világnak, elsősorban egymásnak, hogy az tényleg a miénk. Hát úgy fotózz hát, be, hogy fölé ugolsz, és látszik az arcod. A kamera felé nézek a lábaim között, és mosolyba, és megfordítjátok a képet. Ez tényleg, Jani. Mi van akkor, ha én találok egy nagyon szép ánuszt az interneten, én benevezem, hogy a sajátom, utána összehasonlítják majd a győztessel, hogy az a sajátja, amivel nyert? Mástól lábbal ékeskedek, érted? Csak óvatosan, mert lehet, hogy az enyémet találod meg. Balázs, már ennyire esélytelen a rádió folytatása? Ne, hát ez független a rádiótól. Jó, hát független a rádiótól, ne hagyjunk ki. Másfél millió. Gyerekek, másfél millió az másfél millió. Ne hagyjuk ki a világ első ánusz szépségversenyt. Hát legalább legyünk ott. Legalább legyünk ott virtuálisan. De várj, és akkor kimész. Ez olyan, mint a Vegas-i póker verseny, egyszer ott kell ülni a főasztalnál. Tehát aki pókerezik, egyszer a Vegas-i póker versenyre el kell menni. Hogy ki, mondjad, hogy kimész és átveszed? Ki kell menni átvenni a díjat, hogy... És el kell mondani, köszönöm, beszélt. Mint a Jace Ventura. Köszönjük szépen a nyertes ánusznak. Na! Aranyere van valakinek? Miért van az, hogy egyiket nem, hogy... most őrizzük meg egymás ánuszát szépnek. Fajta... Ne menjünk ennyire bele, remélem, hogy senkinek nem, nincs. Nem, jogos, csak egy dolgot mondjatok nekem. Hogy miért csak az ilyen témáknál érzem Lacina frissességét, gyorsaságát? Ugye, hogy ilyenkor ő lubickol? Ugye, hogy... Laci, hívjunk egy ilyen szakértőt, legyen egy ilyen, foglalkozunk a homeopátiával, ez a... majd akkor hely van valakit. És az ánusz szépségvers, érted, lubickol hozza a kis cetliket, feliratozva a nevek, szóval, hogy... Jó, és most mi van? Hogy húzzon egyet a Zsül! A Zsül húzzon? A Zsül húzzon egyet, három névben, nem a húzzon egyet a Zsül, mert a Zsül... Zsül. Jó? Istenem, adni egy Zsül, a Balázs legyen. Nem akarom, hogy hozta benne. Jó? Nem, adod a cetlit? Nem. Akinek a cetli a kezemben van, holnaptól be kell, hogy nevezzen. Holnaptól a másikat. A Zsül, ha engem húztál, holnaptól nem kapsz semmit. Komolyan, jó? Semmit. Akinek semmit. A neve a kezemben van. Ha Janit húztad, én hozok neked reggelit. Mi? Ha Janit húztad, szájon csokollak. Az ne, jó? Az ánusz verseny nyertese Jani! De menjetek a kis. Nem. Szép volt, Zsül! Jani. Szép volt, Zsül! Szép volt, Jani! Na, holnapra kérek tőled egy arc nélküli ánusz fotót. Mutasd a többi cetlit! Itt van. Tessék? Ez hogy jutott most eszedbe, hogy megnézed a többi cetlit? Tessék? A mikrofonom van. Miból gondolod? Mi van? Jó, most mindegyikre Janit írtunk, hát most miért baj? Jami, nem gondoltam, hogy megnézed! Jó. És majdnem átment, basszus! Majdnem átment, mondom, Laci! Annyira, írjad mind a háromra, Jani! Dolgozom már veletek együtt ahhoz, hogy
hogy higgyek benne. Írtam a Lacinak, írd mind a háromra Janit. Majdnem átmenni. Jó, húzunk újat. Majdnem elvitt a hirtelen szívhalál egyébként. Jó. Ti annyira rohadékok vagytok, én na, hát most írtunk mind a háromra. Írunk akkor új hármat. Új három cetlit. Jó, azt hittem nem nyalod be. Jó, basszus, azt hittem ennyire még nem ismersz jól. Először meg kellett próbálnom, de azt hittem, hogy már kezdtem örülni, mondom, nem esett le, jaj, de jó, meg vagyunk. Jó, oké. Na jó, akkor most új húzás, és most Jani a saját szemével ellenőrzi a cetliket. Mocskos haja szemetek vagytok. Ezt annyira vissza fogjátok egyébként kapni. Azt hittem, hogy átmegy, már kezdtem örülni, úristen, de nagy lett volna. Jó. Na. Jó, Laci megcsinált akkor az új cetliket, ezen már valóban Feri neve és az én nevem is rajta van. Jó? Akkor sincs semmi holnap. És Zsülhúz. Zsülhúz. Úristen, ugye imádkozom kell. Az előzőnél nem izgultam, vajon miért? De most viszont kezdek izgulni. Jó? Ne nézzél. Akinek a neve rajta van, az elkészíti a fotót, és bizonyítható módon fel kell töltenie úgy, hogy kap egy visszaigazolást, és azt meg kell mutatni a többieknek. Hogy te ezt mennyire benyaltad, basszus, csak rájöttél, az a baj. Oké, Jules Húz, most Janinál vannak a cetlik, és most már a három valódi név van benne, tehát Feri és enyém is benne van. A név, akinek el kell indulnia az ánusz szépségversenyen. Az első internetes ánusz szépségversenyen. Az Feri! Szemetek! Nem, ez csalás! Mutasd a tűnt! Itt van! Uram! Hogy megint nem én? Jaj, de jó, hát tudtam, mutasd, hogy a napos oldalon születtem. Tudtam, hogy most a napos... Most meg mindegyiken én vagyok. Az élet napos oldalon, nem, Zsűr, Jani leellenőrizte. Jó? Holnapra... Semmiféleképpen nem hozok neked rá. Lutas fotót, csak mondom. Szeretnénk megtudni a feltöltés részleteit. Jó, mindennek utána nézünk. Holnap folytatjuk. Mondjuk neked, hogy hova kell feltölteni. Nem kell a fotó, de a visszaigazoló e-mailt, hogy köszönjük, sikeres feltöltés, gratulálunk. Aha. Látnunk kell, amikor elindul a világbajnokság. Vagy az ám szépségverseny. De nem kell elmondani, hogy melyik. Nem kell elmondani. Jó, egy arc nélküli ánusz fotót kell, hogy csináljon Béka rólad. Nagyon jó, jó? Még meg is kérem rá, persze, hogy gyere Béka ide, ízni, nézd csak. Jó, felcsinosíthatod, pudlipofát borotválhatsz bele, bármit meg lehet csinálni, a lényeg, hogy te képviseled hazánkat. Tehát, na, Jani, biztos szebb. Hát bárhogy is nézem ezt a ceklit. Soha nem derül ki, nagyon nyilvánosság szerint. Ja, Zsűr, holnap akkor kapsz egy sonkás croissant és egy cserpesülét, jó? Egy hétig, amit eszel iszol. Egy hétig, amit eszel iszol. Tudtam, hogy mind a háromra cetlire János kerül. Sajnos észrevette. Jó, holnapra akkor megnézzük, hogy lehet feltölteni, és hát fel kell aztán rakni magát az ánuszodat, mert ugye november elején ennek vége van tulajdonképpen, tehát akkor eredményt hirdetnek. Viszont ha nyersz, nem kell osztoznod. Ez nagyon, de kedves. De nézd meg, hogy csupa szíve van, érted? Aranyos. Na, találjuk ki, fazonírozzuk fel, mi legyen, hogy csináljuk. Tehát legyen ez egy teljesen natur, vigyünk bele valami humort, rajzoljunk rúzsal, egy mosolygó smiley jelet. Már most ott akarsz lenni a fotózásnál, már ott tartunk. Igen. Legyek a fotózásra. Figyelj, rúzsozhatjuk, de mi ma rákottam. És utána már minden reggel. Ezt igényük. Igen, Feri, nyugi, elég a csücsörít, ezt írja Csaba. Figyelj! Azt nézem, hogy elviekben meg tudnánk úgy csinálni, igen, hogy köré rajzolunk egy Morning Show logót. És a száj már meg is van. Tehát és megvan a száj. Száj, és akkor megvan, és innentől kezdve tudjuk, hogy az bizony az övé. Jó, én abszolút benne vagyok. Jó, fel kell tölteni, és látnunk kell a visszaigazolást, hogy feltöltötted. Aha. Jó? Jó. De jó. Nem mondjuk el természetesen, hogy melyik, ha te akarod, nekünk elmondod. Figyelj, én abban benne vagyok tényleg, hogy hármunk közül csak te, Feri, és mondjuk Balázs, aki csekkolja, látja majd. A én hiszek nektek, mert
Szeretek van mélyen, mélyen aludni, aki rémálom nélkül. Aki bevállalja helyettem. Igen. Az ánusz olyan, mint a vélemény. Mindenkinek van, de senkit nem érdekel a másiké. Uh-huh. Hát ezt akarja ez az internetes portál is bebizonyítani, és már egyébként elképesztő az érdeklődés, csak mondom. Tehát hihetetlen, hihetetlen kattintás számokat fog valószínűleg az oldal generálni. Tehát vannak hozzánk hasonlóan beteg elmék, akiket ez egyébként szórakoztat. Úgyhogy azt hiszem, november 8-ig lehet jelentkezni. Így van, és decemberben kiállításra érkezett pályamövel a Bálnában. Így van. Az ánusz contest, a remek hűve pedig erre az oldalra lehet feltölteni, és ott van a link. Tehát tulajdonképpen fel tudod már tölteni. Jó? Azt nézzük meg, hogy mit kapsz majd visszaigazolásképpen, azt majd mindjárt csinálunk egy próbafeltöltést. Jó. Mit töltesz fel próbából? Valamit csak megnézzük, elküldünk egy képet. Istenem, de jó, hogy nem én vagyok. Jó, mikorra kell ezt feltöltenie? De minél előbb, nem? Hát persze, nyilván haladjon a dolog. Jó, most. Én fogom a budi ajtót, jó, hogy ne menjen be senki. Ez is olyan mint mondjuk mint amilyen a Facebook, hogy ha mondjuk egy kamu ánuszt töltünk fel, akkor azt törlik vagy jelzik, hogy ez nem igaz, mert akkor tényleg csináljunk már, keresünk valahol egy szépen csücsörítő száján, rázumulunk egy kicsit, körbevágjuk, és aztán beküldjük, hogy kiszúrják-e vajon, hogy az nem igazi. Az, hogy nem. Vagy van egy ilyen fékánuszszűrő. Figyelj, nézem azért az 5000 dolcsi, Feri. Azért jó az... lesz az, bizonyám. Kicsit előtörlesztesz valamit. Ott dörölne, fogtok sírni, hogy adja kölcsön. Nem, hogy hagyj láthassuk élőben. Mondd az országot, hogy eltönnek. Úristen, na jól van. Oké, okay, hát de kicsit izgultam. Mutatjuk, hogy mi a beugró, a hármas ugrása, figyelj mindenki. Jézusom, mutatjuk még egyszer. Fú, ez már nem könnyű. Ez már nem egyszerű. Kettő darab dalcím, kettő darab előadó. Jó? Írjátok meg nekünk, hogy mit hallottunk, ha szeretnétek hármas ugrást játszani, mi pedig jövünk Ákosi Rémre. Után vagyunk, pontosan 16 perccel. Szép reggelt kívánunk mindenkinek. Itt vagyunk, és már is folytatjuk. Azt mondja, hogy örülök, hogy visszatért Ákos, múlt hétről már nagyon hiányzott. Kaptuk SMS-ben, köszönjük. Az M0-áson a Vecsési reptér felé nagyon lassú a haladás, mármint hogy befelé, erős a forgalom. Szélvédős Feri küldte ezt nekünk. Kimle és Mocsó-Magyaróvár között az út mellett áll a háromlábú. Rendőrök a fák között pihennek, mindenki vezessen óvatosan. Szép napot, Gina. Ez az egyes úton van egyébként. Aztán azt nézem, hogy M3-as Mohosi pihenőnél Pest felé mérnek a ködben. Köszönjük szépen. Országos turné Rákóczi Feri két oldala. Nem mondok semmit. Elkészült a fotó? Még nem? Jó, ne, jó, nem vagyok készültem aztán. Jó, azért igen. Én azt hallottam, hogy a folyosorról beszűrődött be, hogy 3000, 4000, na, válad már be, hogy nyüstött valakit, beszélsz. Ajándék, bögréjér megvan. Igen. Megkérdették Amerika ánusz szépségversenyét, és kisorsoltuk, hogy ki indul el rajta. Ferit húzta Zsül, pedig mindhárom név egyébként ott volt a Zsül kezében, de Feri lett a nyertes, úgyhogy Feri. Előtte volt azért egy kis törekvés, a választási csalásra, de nem baj, az nem jött be, viszont szerintem a mezőtúriak biztos, hogy segítségére sietnek. És hát azért elég sok olyan pont a mezőtúriak, igen? Nem? Jó, jó, nem? Köszönöm. Kecske. Hát, ha van ott valami, ami hasonlít. Nagyon jó SMS-eket érnek, igen. Bízzátok profira, küldjetek Ferit fotostúdióba. De szép. Úgy látom, Bali november előtt ki akar húzni mindent a bakancs listájáról. Dízel küldte nekünk. Vörös rúzsal dárckörök és a rózsa a bull. A bull. Igen. Ja, de tetszik a téma, én győzködöm a férjem, hogy induljon. Bevállalom Feri helyett, de Szádám küldte nekünk. Balázs, engem az érdekelne, hogy hol talált ezt az oldalt, és hogy miért kerested. Hát nem kerestem, ez valahogy szembe jött velem, és éreztem, hogy ezen szívesen elindulnánk. Mármint valamelyikünk egyébként.
Úgyhogy mi csak a visszaigazoló e-mailt akarjuk látni majd Feritől, hogy sikeres feltöltés. Köszönjük szépen, hogy benevezett sikeres feltöltés, ugye? Ezt akarjuk látni. Tehát erre vagyunk kíváncsiak. Ennek holnap meg kell történnie. Meg kell nevezned. Holnap már. Jó, jó. Jó? Személyesen, segítség! Hogyha esetleg nyersz, akkor személyesen mennél át a diátadóra átvenni, vagy mint, mit tudom én, aki Marlon Brando egy indián nőt küldött el az Oscarjáért, te kit fogsz elküldeni? Téged! Ja, tényleg, meg is van, király! Igen, szóval, hát muszáj volt valakit elindítani. Jó, van, gyorsan még egy friss közlekedés hír, Budai alsórakpart még a lassúbbnál is lassabb, írja nekünk egy hallgató, tudjátok az okát? Nem, nincs oka, szerintem csak a hétfő reggel lehet az oka, igazából mindenhol nagy dugó van, úgyhogy kitartás, nincs baleset a Budai alsórakparton, az valamiért mostanában visszadugul egészen a Mozaik utcáig, lehet, hogy valami lámpa rosszul van beállítva, de különösebb oka nincs, tehát nincs lerobbanás a Budai alsórakparton. Görbeház a belterületén és utána Hajdúböszörmény előtt is mérnek, 10 kilométeren belül, ráadásul két helyen. Peti, köszönjük szépen, hogy elküldted nekünk. Én vállalom a fotózást, üdv kasz a Tibi. Hát Tiborra mindig lehet számítani. Jó, hát egy profit. Hát... Nagyon elcsendesedtél, nézed, aki versenykírás, hogy mit csinálsz? Próbálom megfejteni, hogy milyen fotóval lehetne kihúzni magam ez alól. Ja, már nézed az interneten? Nézed az interneten? Hát, ha van valami. Nem. De viszonylag kevés az ánusz fotó a neten, csak mondom. Tehát, hogy hiánypótló maga a kezdeményezés. Nem csaljuk el. Nem, rendesen, hát. Rendesen kérünk egy e-mailt a feltöltésről. Színházban jártam, képzeljétek el. Csak egy rövid kis kultúrai különkiadást megengedtek nekünk? Persze, ne Ápos Színház. Én inkább lefotozom a seggemet. A francba Feri tévedett. Miért? Mert beírtam és nyomtam egy entert. És nem biztos, hogy tudok majd koncentrálni a témádra, amit most akarsz felvezetni. Miért, a Google-ban megnyitottad? Hát, nem ér letöltött képet feltölteni, Feri. Tessék keménynek lenni. Na, hogy azért kultúrával ellensúlyozzuk ezt a dolgot, színházba jártam tegnap. De jó párhuzam. Igen? Csak egy kis kultúra, mert mindig mondjátok, hogy ajánljak nektek jó színházi darabokat, ahová elmentek. Igen, majd. Én Léci, valami színházi. Úgy tudom, Feri például e-mailekkel is bombáz. Az én esetleseim mellett. Igen. Illetve átadja, hogy te is érdeklődsz a színházi. Átrium színházban jártam, és tegnap este nők az ideg összeomlás szélén. Uh-huh. Erről szól a darab. És hát nagyon jó, tehát ha valaki vágyik egy két óra önfelett szórakozásra, 3-4 nő életét mutatja be egy ilyen szerelmi sokszög keretein belül, a feleségét, a szeretőjét, egy másik nőjét, aki azt hiszi, hogy szerető, de közben nem szerető, egy ügyvédnőjét, aki nem elég ezt otthon is átélni? Mutatja be a darab, és fantasztikusan dinamikus, gyors, a szemed előtt rendezik át a jeleneteket, egy pici sötét, már az egyik helyszín, már a másik helyszín. Szóval nagyon-nagyon klassz kis darab, és 50 perc talán az első felvonás, és egy óra a másik. Ezt mondod, hogy kibírjuk mi is. Hamar le lehet pörgetni. Egy ilyen adaptációról van szó, ez egy Almodóvár darab. Aki szereti, ismeri az ő munkásságát, az tudja, hogy azért sok jót csinál, és sok beteget is. És hát ezt magyarosították tulajdonképpen. Nagyon jó színészekkel, kiváló énekesekkel. A kokusz golyó isteni. Jó kokusz golyó. El kell mondjam, hogy tegnap vettünk egy 4 darab kokusz golyót, bevásároltuk. Klasszik, régi színházi kokusz golyó, nem hiszed el. Ez az Átrium, ez régen a Bájus egy mozi volt. Igen. A Mechvárt téren. És ebből lett most színház, ugye. Ez a Május egy moziként üzemelt sokáig, aztán Átrium mozi, aztán ugye megszűnt, mert jöttek a multiplexek, és akkor színház lett belőle. Szóval kiválók is. Ki csillantotta a legnagyobbat? A musical színészek játszak benne, a Peller Anna játszik például benne, ő az egyik főszereplő, és rettenetesen jó a darab, és jó benne, és jól énekel, és jó. Minden jó. Igen. Hát, úgyhogy tessék menni színházba. Hát, erős párosba, akkor. Tessék? Egyet nem, hát Mikike nincs benne. Nincs benne. Ügyes franc. Pedig a nagyon következő jó egyébként. Anna nagyon aranyos, amúgy. Jó, és én nem is tudtam, hogy ennyire nagyon jó hangja van egyébként. Ez egy Almodóvár film volt, és azt hiszem talán, és akkor ebből lett aztán egy ilyen színházi darab tulajdonképpen. És Isler van. Tessék? Isler, csak a fontosabb. Te kulturális nagykövete. Mána vagy Barac megvárom. Minden van. A kokuszgolyó van, az Islert nem látta, megmondom őszintén. Már azt megvették előtted, biztos. Gondolkoztam, hogy egy poáról zéval turbosítok. Na, új talon.
Majd részegen már a második felvonás végén. De szép eljárni! Gondoltam, de Viki lebeszélt róla, mondta, hogy még csak kulturális. Valami a pult alatt. Két helyi születelésű kis íres kis kémbolocskával készültünk. Egy jó rozé fröccsöt, persze. Igen, adom a málnát. Kicsi unikum, mint kávé. Ez baj már, hogy ezen elgondolkoztam? Hogy hát kéne inni valamit? Igen. Nem, szerintem. Hát te ma az álmosról fogad, ugye, tök mindegy. De rohadék vagy. Na mindegy. Tessék színházba járni. Jó? Ez jó. Némi kultúrát cippancsatok magatokba is. Jó? Még utólag be akarsz kerülni a kampányba? Vagy? Hát, ha én is bekerülök a színházat szerető kampányába, hát ez rohadtul fáj, hogy kihagytak igazából belőle. Mi a következő? A következő darab az most szombaton van. Minden hétvégén színház van? Nagyjából minden hétvégén egy színház van, igen. Isten. A VIX színház van, a Bűn és Bűnhődés, a Stolla. Ő színpadon nagyon jó. A Stoll. Még a Ferget. Stoll. Ja, ő szerepel, mert akkor... Ő zseniális színész. Ilyen jó, óriási gyerek. Nagyon óriási. Jó színész. Tehát az Őrült nő ketrecét, aki nem nézi meg, az nagyon nagy hibát követel például. Vagy a Vígszínházban az Isten ítéletet. Nagyon jó. A Stoll az... Nem tudod róla nem levenni a szemed, annyira karizmatikus, hogy bejön, és onnantól kezdve őt figyeled. Olyan, mint én műsorvezetés közben. Egyszerűen nem tudsz másokon. Miért kellett? De most tényleg, már kezdtük elinni, hogy ez az egész színházasdi érdekel. Tehát ezt komolyan mondom, hogy egyszerűen muszáj párhuzamot vonnom közte és közte. A nagy nagyság között, mi? Hihetetlen, hogy én bejövök, és egyszerűen nem tudsz másokon figyelni. Ez így működik. Ez így van. Miről beszéltem? Milyen volt a gombozgó? De most Feri is volt, hát kulturálódott, nézd meg. Hát elment végre a VIX-hez, és megnézte az Óza csodák csodáját. Kívánod, igen, annyit hallott már erről a darabról, erről a filmről, erről a könyvről, erről a meséről, és most végre. Már a gyerekek is tudod. Ki az a Doroti, meg mi az az északi boszorkány, meg nem tudom milyen boszorkány. Elég csak Mészáros Dorotit ismert. De őt kívülben. Ja, sajnos csak ki. Igen. Én meg láttam egy tök jó filmet, ha már itt tartunk az ajánlások mellett, pont Balázsnak is meséltem róla, meg itt a srácoknak is, hogy aki szereti az akciódusabb filmeket, és mondjuk kedvelte annak idején a Sólyom végveszélyben című mozit, ugye ez egy Ridley Scott film, és szerintem zseniális, egy kicsit túlzásba vitt benne a patriotizmus, de hát ezt már megszokhattuk, mondjuk amerikai filmeknél. Van egy másik film, a 13 óra Bengázi titkos katonái, ez egy megtörtént esetet dolgoz föl, egy 2012-ben ilyen iszlám fundamentalisták szélsőségesek megtámadtak egy CIA támaszpontot, illetve egy nagykövetséget, és ott áldozatul esett 4 ember is ennek a támadásnak, és hát ugye abszolút megtörtént esetet dolgoz fel, és ugyanazzal az igényességgel, ugyanazzal a valószerűséggel, ugyanazzal a látvánnyal, amivel a Sólyom végveszélyben is működött. És nagyon-nagyon jó kis film. Érdemes. Érdemes meg egy kis háttérinformáció például Hillary Clintonról, mert hogy ezt az esetet, az ott meghalt 4 embernek a halálát, azt az ő számlájára írták. Igen, sokan mind a mai napig. És nagyon jó megcsinált film, úgy, hogy nincsen benne egyetlen igazi, úgymond világsztár sem, vagy hollywoodi sztár sem. Viszont ami megdöbbentően rossz, megnéztem most a Snowden filmet. Hát az akkora csalódás, gyerekek, Oliver Stone rendezte, és az hihetetlen. Én nagyon vártam, és azt gondoltam, hogy egy nagyon fontos film, és egy ilyen közhelyes szerelmi történetet csináltak a Snowden filmből. Szóval, hogy rettenetesen rossz, hogy Edward Snowdenről van szó, aki ugye a nemzetbiztonságnál dolgozott Amerikában, és hát legyűjtött mindenféle információt egy kis merevlemezre, tök mindegy, kicsempészte, és aztán adott egy sajtótájékoztatót, és hát tulajdonképpen elmondta, hogy gyűjtenek rólunk az amerikaiak adatot. De hogy olyan közhelyese sikerült, és olyan rosszra, hogy pedig én szerintem egy nagyon fontos film, és egy nagyon fontos téma lett volna, amit megcsináltak volna jól az amerikaiak, és Edward Snowden szerelmi életéről szól nagyjából. Nem tudsz meg róla semmi újat. Csak arról, hogy a laptopot kamerája bekapcsolható, és hogy arról gyűjtenek adatot, akiről akarnak. De hogy közben ezért nagyon sok kérdést vet föl, hogy működik az információgyűjtés, hogy boncolgatja meg, picit belemegy, de hogy tulajdonképpen mindenféle hatóságokon és törvényességeken át nyúlva nyomoznak és követnek le bárkit, akit ők gyanúsnak gondolnak, és hogy tulajdonképpen tudnak rólad mindent, ezt nagyjából eddig is tudtuk, de semmiféle mélységében nem mutatja meg, hogy zajlik maga az információszerzés, csak hogy a Skype-ot, meg a WhatsApp-ot, meg mindent le tudnak hallgatni, és igazából semmiféle engedély nem kell nekik, és ha akarják, akkor a laptopon a kamerádat bekapcsolják. De vártam, hogy valami jó lesz ebből, és valami fontosat csinálnak, de hogy nem is érted, hát azért a Snowden azért ez egy fontos esemény sorozat után jutott el oda, ahova.
Másik nem? És egy ikonikus, figura. És végre lelephelezhettük volna kicsit az amerikai hírszerzést, hogy hogy működik, és tényleg milyen szemét aljas módon gyűjtenek tulajdonképpen bárkiről információt. És rólad, róla. Szerelmi szál is. Roman egy szerelmi szál, és egy kicsit közhelyesen akarják tenni egyébként a filmeket azzal, hogy belerakunk egy ilyen szerelmi szál. Nagyon kíváncsi voltam, hogy milyen. Sokkal fontosabb és érdekesebb dolgokat, mint tudom én. Zombik, csöcsök, lovas, rohamok, ilyenek várak. De megdöbbentő azért az a fajta adatgyűjtés, ami zajlik. Szóval, hogy azért ez dermesztő. Tehát ezt eddig is tudtuk. De tulajdonképpen tudtad. Tulajdonképpen ezt eddig is. Igen. Eddig is tudtad. Igen. Na mi van, nagyon bele vagy vízébe az internet, de mi van? Kétségbe vagy esve. Keresem a megoldás, gyerekek. Én úgy örültem, ne legyen meg, hogy elsőre mondom. Már hát meg vagyok, hátra dűlök. Mennyire puha vagy? Semmi. De egyik sem hasonlít arra, amiről mesélt nekem az urológusok. Hogy mi van itt alul. Még 10 év alatt mellettünk se tudtunk ennyire szocializálni, hogy nem a szemrebelés nélkül, ez egy arc nélkül Jánucotot föltöltsél, és elmúlt a gyerekek 23-42-es országban. Na, itt van. Ezt kapjátok benne. Konkrétan kétségbe vagy ettől esre pedig. Egy arc nélkül, hát ez nem, ez igazából nem teljesítmény. Nálad nincs arc nélkül, te lesz az első, ki bedurantja. Basszus. Nem, mutat, te takard le a kezeddel, csak hogy van egy visszaigazoló e-mailet. Tehát én elhiszem. Jó, föltöltesz, amit akarsz. Majd mi Jánosra félrevonulunk a férfi budiba. Ez az. Igen. Az a ti részletek. Majd csinálunk. Megmutatjuk. Igen, ha tükörből csinálod, Feri, akkor ne vakubal. Sokat rontat az összképen. Többek kérdezik, hogy mi a filmnek a címe, amit mondtam, ez a 13 óra Bengázi titkos katonái. Nagyon béna cím szerintem. De tehát, hogy ez alapján, rettenetesen rossz film. Ez a rossz cím, de a film az nagyon jó. Tehát, hogy tényleg érdemes megnézni. Nagyon-nagyon igényesen meg van csinálva. Igen. Na játszunk egyet, itt van már is a hallgatónk. Hármas ugrás játszunk valakivel. Jó, erre nem ezt indítjuk, Hármas ugrás a Morning Show-ban. Felkészültél? Akkor fuss neki! Kinga, hello, jó reggel! Sziasztok! Hello, honnan hívtál minket, Kinga? Pestről. Éppen most dolgozom. Pestről mit csinálsz? Egy bankban dolgozom, back office. Részlegen. Hoppá. Igen. De ez nem túl izgi, nem? De. Izgi? De mi a pontos feladatod? De mit kell csinálnod? Hát kis lehet, hogy morbid. Az elhunyt ügyfeleknek foglalkozom a hiteleivel. Ez valóban morbid. És meg lehet szokni? Ez egy állandó munka? Vagy utána kapsz más részleget, és akkor mással foglalkozol? Vagy ez, nem, ez állandó, de már csak pár hétig. És utána? Éppen a héten mondtam föl. Ó! És hova mész? Egy pályázatokkal foglalkozó céghez. Kis váltás. Hát, ha ott jóhoz mész, akkor... Ott meg vagy. Arany élet van. Igen, csak jó céghez, csak jó céghez kell venni. Igen, jó céghez kell menni. Jól van, van segítséget, Kinga? Igen, itt a kolléganőket beizítottam. Mindenki segít, úgyhogy remélem, hogy sikerül. Körbeülték a rádiót? Nem, mindenki bedugra a fülest. Nincs rádiónk. Ja, nincs rádiótok. Na, azt mondja, így szól az első kérdés. Melyik költőnk egyik művének fő alakja, első Edward angol király? Lányok? Ütöd a gépet. Srácok, vagy nem csalak, állag... ne üssétek meg a gépet. Ez van. Picit agyajatok. Lányok valaki? Arany János. Internet? Nem, a főnököm mondta. Na, nem valaki olvasott. Nem véletlenül, igen, valaki olvasott a csapatban. Na, sose járt. Ez most mondta a főnököm, úgyhogy de már között gyűlnek körém, úgyhogy segítenek. Az fontos. Hány, menjünk-e tovább ez a kérdés? Igen. Hány olimpiai bajnoki címet nyert a férfi vízilabda válogatott Kemény Dénes vezetésével? Lányok? Lányok? Valaki? Júj, ne ütjük azt a gépet! Júj, ne ütjük azt a gépet, te jó Isten! Nem. Görzsbál az ujjat, szedjél elég magnéziumot. Na jó, nem? Hát tovább nem tudunk várni. Hármat nyertek! Ez pont most mutatta fel egy kolléganő, úgyhogy mielőtt még mondtátok, úgyhogy hát ez. Hát mit ütöttél be, a Google-ba? Hát annyira izgultam, hogy remeg mindkét kezem, egyről ott egyiztem, hogy hány olimpiai aranyat nyert a vízilabda is kérdője. De nem, hát miért nem a nevét ütötted be? Hogy Kemény Dénes. Be kell ütni a nagy izgultak, a Kran Dénes. Kemény Rétes. Kemény Rétes. Háromszor nyert ő a fiúkkal. Hát azért igen, azt beírtam, hogy Kemény Dénes, és nem is adta ki egyből. Úgyhogy az se lett volna annyira nagy segítség. De nem arra, úgyhogy próbáltunk segíteni. Ott van, kiadja, az kiadja egyébként. Hát jó.
Akkor ez most egy így sikerült játék lett, Kinga. Igen, köszönöm szépen. Köszönjük, jó munkahelyváltást! Köszönjük, stresszmentesen. Hello! Történjük mindez. Köszi, ciao, sziasztok! Hello, hello! Ez volt a hármas ugrás a Morning Show-ban. Készülj a következő megmérettetésre. Még nem volt annyira nehéz, főleg, ha így internetezel, hát ez pillanatokat meg lehet. Kemény dénes enter, és konkrétan ez ott dobja, van, hogy három. Ki, azonnal kiadja a hármat? Az az első. Azonnal kiadja a hármat. Jól van, 3:30. Egy pici reklám, aztán jövünk a nap legjobb pillanataival. Jaj, nem mondtuk el, hogy plusz nyereménye van a játékosunknak. Hát az van, mert egyéb nyereménye nincs. Tehát igen, ugye, tehát van egy garantált nyeremény. Garantált nyeremény, igen, 5000 forint értékű vásárlási utalvány kapott ő. De hát majd úgyis visszahívjuk. 3:30, jövünk vissza mindjárt. Egy autó megvásárlása komoly terheket róhat egy átlagos családra. Nagyon sokan vannak, akik nem engedhetik meg maguknak, hogy egy új vagy egy használt autót megvegyenek, pedig nagy szükség lenne rá. Egy beteg családtag, egy nehezen megközelíthető munkahely, és még sorolhatnánk az okokat. A Klassz FM segíteni szeretne. A Lada Hungary jóvoltából felajánlott Lada Kalina kombi személygépkocsit szeretnénk olyas valakinek adni, aki valóban rászorul. Ha tud ilyen családot, írjon nekünk az autókukac@klasszfm.hu címre, hogy ez a praktikus családi autó a legjobb helyre kerülhessen. Segítsünk együtt! Háromnegyed 10 lesz pontosan 5 perc múlva. Mutatjuk, hogy miről is volt szó ma reggel. Ken András lefotózta egy olvasó riporter, amint éppen szabálytalanul ment a sinekem. És arról beszélgettünk, hogy milyen vénával van megáldva az olvasó riporter, hogy hogy pont ott van, amikor lefotozzák Kern Andrást, hogy azonnal megáll, arcába nyom egy telefont, és 10 000 forintért tulajdonképpen. Kis elítélhető, hogy aljas módon eladja őt, és utána megkérdeztük hallgatóinktól, hogy ők küldtek-e már be valamelyik bulvárlapnak fotót, kiderült, hogy vannak hallgatóink között is olvasó riporterek egyébként. Erről beszélgettünk, hogy mi kell ahhoz, hogy valaki 5-10 000 forintért eladjon egy-egy ilyen képet. András egyébként lenyilatkozta, hogy rohant a színházba, és ezért szabálytalankodott, de elismerte. Tehát, meg hogy fel van túlva az egész város, hogy erről beszélgettünk. És aztán betelefonált egy hallgató, aki elmondta, hogy ő szokott olvasó riporterkedni. Igen. Úgyhogy erről beszéltünk, valamint elindul Amerikában egy verseny, ahova bárki föltöltheti az ánuszát. Egy ánusz szépségverseny. Végre, köszi. És Feri azóta teljesen elkibeteg, hitehagyottan maga elé üveges tekintettel néz maga elé a monitoron. Keresem a egy órája elvesztettük, azt hittem ennél edzettem. Igen, megvan a jelentkezési lap, sajnos teljes nevet kell írni címmel és telefonszámmal. Nem áll, az lehet komoly szerintem. Szóval, hogy indul az ánusz szépségverseny, mindenki feltöltheti, a fődíj az 5000 dollár, ugye? Ami szép pénz. Ami szép pénz, másfél millió forintnak megfelelő összeg. Gyorsan tartottunk egy rögtönző sorsolást, hogy eldöntsük, kinek kell elindulnia ezen a versenyen. Hogy nem Feri lett az. Így van. Fülül. És a nyereménynek egy részét ánusz plastikára fogja tölteni. Hogy végszebb legyen, ha nyerni. A másik részét jótékonysága. Nem tud majd lefűzni erről a témáról, és onnantól kezdve csak a szépség. És egyébként ez a hallgató, aki írta, nagyon jól érzi, tényleg egy picit felszabadultabb vagyok a sorsolás óta. Az igazi, a hiteles sorsolás óta. Igen, mert egy két sorsolás. A közjegyzőnk is rendben talált. Két sorsolás volt, így van. Na mutatjuk már is, mivel foglalkozunk ma reggel. Ez itt a Morning Show a Klassz FM-en. 9 perc múlva pontosan 10 óra. Gyerekek, Feri az a magába roskadott. Nem, tanulmányozza az internet. Nem, megvan a feliratkozó, megvan a lista, így van. A feliratkozó oldalt? Oldalt, mit kell kitölteni, úgyhogy megvagyok, holnap hozom a szelvét, így van, ha küldenek Feri, valami. Én azt gondolom, hogy hármunk közül Feri tényleg a 10 pontos, a 100%-os csapatjátékos, bárkiről el tudnám képzelni, hogy kibújik ez alól a dolog elől, Feri nem. Biztos vagyok meg. Köszönöm a támogatást, János, jól esik. Mi volt az M1-en a műsorod Ábel Anitával? Az mi volt? Krém. És még benne lesz az önéletrajzodban, hogy mit tudom, 2001-től 3-ig Ábel Anitával Krém az M1-en. Aha. 2004, mint a Turkevei, nem tudom milyen, az. Csabai Fesztivál. 2016, Amerika Jánusz verseny 12. helyezik. Első, ne legyél már. Hát jó, nézzük meg a mennyire. Közönség díja. Legalábban. Lesz az életre. Ne legyél már. Ettől eddig a Morning Show műsorvezetője. 2006 novemberében megnyerte az Idaho Jánusz verseny.
Három szépségverseny győztese, $5000 fődíja. Hát ez egy, sűrű élet. Hát így van, kell élni. És az van, hogy 3D-s modellt csinálnak a lukból. Tényleg. Szerintem ez annyira beteg, hogy ez jó. Én bírom az annyira beteg dolgokat. Megcsinálják rendesen utána? Persze, igen, igen. Na most ahhoz a győztesből? Viszont, de várjál, mert az nem elég a fotó, tehát ahhoz mintát kell venni. Úgyhogy... Nincs jobb, mint beleülni ilyen forró gipszbe, vagy gyantába, érted? Nincs az a baj. Csabi, hello, jó reggel. Jó reggelt. Hát nem tudom, hogy mi a célotok ezzel egyébként, mert hogy én azt gondolom... Hogy hülyüljünk. Semmi. De látom a Ferit, hogy örül neki, de azért lehetett volna demokratikusabb a dolog, hogy mind a hárman megcsináltok, és a hallgatóitokra bízzátok szavazatot, hogy kiinduljon el a versenyen. Tehát lehet, hogy van szebb a Ferijén. Nem tudhatom. Ez sokkal korrektebb hozzáállásak ránk, ez nem jellemző, hogy ennyire korrektek legyünk. 3-1-hez feltettük saját nevünket, hogy valószínűleg nem minket húznak. Aztán ebben mindenki belement. Miért nem a hallgató? Valamiért azt éreztetem. Így alakult, érted? Hát ez ennyi. És mi nagyon hiszünk a Feriben. Én is bízom benne. Szerintem minimum a regionális díjat a Mr. Central Europe Holt elfogadott. Remélem, hogy lesz valami minimális díjat. Valami picit azért behúzunk mi is. Egy pár száz dolláros díjat azért nyerhetünk mi is. Na jó, hívjuk gyorsan a naphallgatóját, aztán elköszönünk. Nagyon jó kis kitelepülésünk volt pénteken. Hallottad, hogy mennyi minden nyertek a hallgatók? Hallottam-e? Megszórtuk őket. Itt átkozódott, hogy nem jöhet ki. Nem lehettem ott, és gyűjthettem be legalább a maradékot. Sok minden volt, sokat nyertek a hallgatóink. Megérdemlik. Morning show. Az bizony, jó reggelt. Hello, hogy hívnak? Sziasztok, Laci vagyok. Laci, már azt hittem fel se veszed. Hol hallgatsz minket, Laci? Tényleg Egerben. Egerben, és mit csinálsz? Dolgozol már? Igen. Mit csinálsz? Nem mond rám el inkább, hogyha nem tudom. Na, ki ne rúgják. Ez komolyan, mert ezt nem értem, hogy ez miért titkos. Azért, hát mert ki fogják rúgni, nem szabad a rádiót hallgatni. Na, de hangodat megismerik. Ja, tényleg. Nem értem. Oké, Laci, de nem erőlt egy, persze nem akarod elmondani, nem kell. Azt érted nekünk, én beküldöm az anyósom, mi tuti aranyérmes lesz. Ezzel tényleg a nap hallgatója. Lacikem, küldünk egy ajándékcsomagot neked, annak ellenére, hogy titkolod, hogy mit csinálsz, jó? Köszönöm szépen. Azért azt átveheted, hogy elmondhatod a teljes nevedet majd Annának? Természetesen. Jól van. Olvasószerkesztő vagy? Köszi, hogy minket hallgat. Ciao. Köszönöm, hogy hívtatok. Sziasztok. Hello. Hello. Ne felejtsük el, hogy ma Lettország ellen lép pályára a magyar labdarúgó válogatott. Hát. Nagyon szurkolunk neki. Magyarok! Hova tűnt ez a nagy ebélász, gyerek? Sehova. Mi van? Megvan még. Hát tele volt. Igen, stadion. Tele volt. Nekem nem is ezzel a meccsel van bajom, hanem az egyel előzővel, mert most azért legalább úgy tűnt, hogy a fiúk neki mentek ennek a dolognak, és akkor a 3-2 az utolsó másodperc. De most már ha ezt se húzzuk be, akkor most már nagy a baj. Ezt most nagyon meg kell, ez most kötelező, nem? 8 meccs, az 24 pont, amit meg lehet szerezni, egy már van, tehát 25 ponttal meg már tovább lehet. Hányan vannak ebben a csoportban, hogy még 8 meccs van? Ja, hogy még oda-vissza vágom mindenhol. 6-an. Összesen 10 meccs, hát 8 még hátra van. De most már kéne egy 3 pont. Hát most már mindent ne kellene nyerni, biztos legyen. Atya Isten. Na jó, van, drukkolunk nekik természetesen, hát kedveljük, szeretjük őket. Zsuzsi játszik? Igen, nem árulta most el a stork, azt mondta, hogy lesz változtatás a péntekihez képest, de hogy mi, pontosan kinek kellett itthon maradni, azt még nem mondja. Zsuzsit kedveljük mindenkit, de Balázs nagyon, úgyhogy drukkolunk nekik, igen, remek csapatkapitány ő. Jól van, milyen zenéid lesznek, Csabi? Mielőtt még ezt elmondanám gyorsan, hadd mondjam el a büszkeségemet, hogy tegnap voltam Bryan Adams koncerten. Na, milyen volt? Csodálatos volt, egyszerűen a csávó az vérprofi, volt lehetőségem találkozni vele, aláírta a Reckless lemezt. Volt ilyen meet and greet, tényleg? Képzeld el, nagyon jó fej volt, és aztán a színpadról ő készített egy képet. Aláírtad vele a Robin Hood VHS-edet? Igen. Készített egy képet egy lányról, aki ült a barátja nyakába, és Kanada pólóban volt, és képzeljétek, ezen a fotón én rajta vagyok. Hát, Csabi. Hát lefotózott engem a Bryan Adams, érted, a színpadról. Ennyi. Sztárok találkozása. De egyébként... Majd levágnak. Ez is volt a legfontosabb a történetben, de mellékesen meg nagyon jó koncertet adott. Tehát hihetetlen, hogy énekel. A dalok nagyon jól szólnak élőben, és zseniális zenészekkel. Életem egyik legjobb koncertje volt. Nem az első Bryan Adams volt, amin voltam, ez már a harmadik volt, de még mindig meg tud lepni. Összerre a lassú Robi Hoodosat elnyomta? Azt is elnyomta. Lassú Robi Hoodos volt. Volt az is. Igen. Hát az egyik legnagyobb sláger. Ez óriási sláger lett. 3-4 óra alatt írta a dalszerző.
barátjával. Leültek, írtak egyet 3-4 órára. Meghallgatták, és azt mondta a Brian Adams, hogy meghallgatták, és már akkor tudták, hogy valami jót írtak. Hónapokig vezetett minden slágerlistát, és világsláger lett. Ők ezt így összerakták. Itt most beletettek egy ilyen 5 perces gitárszólót azért ebbe a dalba. Tehát az igen? Lassú gitárszóló? De hát milyen volt? Azt neked hallanod kell. Igen, például. Igen. Igen. Egy Stratón eljátszva, azt el tudod. És ki volt? Ő nyomta? Nem, hát ő főleg ritmusgitáros, de van egy nagyon jó gitárosa, aki... Hát meg az egész zenekara, tehát ez hihetetlen. És hát jó volt a látvány, az egész színpad mögötti rész, az egy hatalmas nagy kivetítő. Aréna volt? Aréna, igen. Hihetetlen, jó volt. Na, ez tele volt? És ami meglepő, hogy én is azt gondoltam, hogy hát egy ilyen negyedház, félház, mert hát ki tudja, hogy Brian az már sokszor volt itt, meg nem és tudom. És ennyi se volt. Nem, és volt két fekete függöny. Olyan telt ház volt, hogy fú. De jó. Jó, hát a jövő szép világsztár. Persze. Jó van, Csabikám, jó munkát neked. Köszönöm, és Robbie Williamsnek az új dalát hozom, és csak azért kötöm össze, mert Robbie Williams is turnéra készül, de még nem árulta el, hogy hova megy, de bízom benne, hogy vele is lehet. A dal alapján nyilván Moszkvába kezd Putyinnál, nem? Tehát, hogy itt valami nagy picit, mint abba az irányba nyitna. Azt tudjátok, nem hogy ő az egyetlen. A dalszerzők között van. Igen, igen. Ez magány. Feltüntette, a dalszerzők között ott van Prokofjev. És játsz a Péter és a Farkast is? Ő nem normális szerintem. De kedvem. Mindenki, aki kicsit kattan. Egy perc van a 10 óra, jövünk holnap 6-kor. Szevasztok! Ciao, ciao. Hölgyeim és uraim! Ez volt a műsor, amelyre az ország ébredt. Ez volt már